Kedves agyszakörösök, próbálom gyorsan megszámolni, hányan vagytok, rengetegen, ha megszámoljuk közben. Gyors housekeeping, jó szokás szerint, mert még ez a második alkalom, nagyon köszönjük, hogy eljöttetek, nagyon örülünk ennek a nagy érdeklődésnek. Csak egy pár mondat, ki volt az előzőn? Ó, hát óriási a turnover ezek szerint, akkor elmondjuk, tehát az agyszakört mi hárman kezdtük el csinálni, mi együtt dolgozunk a Neunos nevű cégvel, neurotechnológiával foglalkozunk, fejlesztünk egy beültethető neuromodulációs eszközt, és gyertek. És azt vettük észre, hogy az egyetemen egyébként elég sokan foglalkoznak a tág értelembe vett neurotechnológiával, de nem igazán van olyan platforma a hallgatóknak, ahol ezzel meg tudnak ismerkedni. Ez egy nagyon multidisziplináris dolog, tényleg az orvostudománytól, a mérnöki tudományokon keresztül a pszichológiáig, kognitív tudományokig, fizikáig, ugye matematikáig beletartozik, és próbálunk egy ilyen spektrumban ilyen beszélgetéseket szervezni, ahol ezzel meg lehet ismerkedni. Havonta szeretnénk ezt a szorgalmi időszakba. A decemberit valószínűleg el fogjuk engedni, mert egyébként pont a munkákkal kapcsolatban mi is eléggé elhavazódunk, meg azért a vizsgaidőszakban viszonylag hektikus szokott lenni az életetek, a tietek is. A következő januárban fogjuk. Van egy weblapunk, agyszakör.hu, ott lehet információkat keresni, és egyébként Facebookon meg próbáljuk ilyen egyetemi fórumokon ezt az eseményt hirdetni, úgyhogy el is kezdenénk. Jó, mi hárman vagyunk a moderátorok, és a vendégünket pedig mindjárt bemutatjuk. Engem egyébként Sadardi Zoltán, akinek eredetileg neurológus vagyok, de most nem megyünk bele, hogy mi mindennel foglalkoztam. Még az érdekes. De ez érdekes, igen, majd egyszer. Magadról röviden, akkor... Jó, hogy mondjam magamra röviden. Jó, én Tamással még egy gimnáziumban jártunk, egyébként ott kezdődik az ismertség, bár akkor még idősebb voltam, most már egy idősebb most már fiatalabb vagy? Most már egy idősek vagyunk. Én itt végeztem Szegeden, aztán orvos lettem, már orvos éveim alatt a Élettani Intézetben, a híres Domtér 10-ben dolgoztam diákkörösként, Tomás is Domtér 10 származású, azt szoktuk mondani, ott is együtt voltunk. Utána egy rövid ideig PhD-ztem, utána neurológus lettem, utána ott is együtt dolgoztunk, igen. Utána én 10 pár éve dolgoztam a Medtronic nevű ilyen orvos technológiai cégnél, utána egy Brainics nevű cégnél dolgoztam, ami mesterséges intelligencia alapú agyi képfeldolgozás. Van itt a vegyetek még széket, hogyha nincs meg, még itt elő van képek. Feldolgozást végzett, azon is dolgoztunk együtt egyébként, majd Tamás úr is róla beszélni, és így van. És most pedig a Neunosnál dolgozom orvosigazgatóként, ahol a kutatást végezzük. Megkérem Bálintot is, meg Marcit, hogy mutatkozzanak gyorsan be, és utána bemutatjuk Tamást, és nekiállunk a beszélgetésnek, jó? Arra szeretném mondani, hogy mi nagyon informálisak vagyunk, ezt a dolgot is szeretném nagyon informálisnak tartani, tehát nyilván tegeződés van, meg nincsenek ilyen nagy tiszteletkörök, és a kérdés van, akkor nyugodtan emeljétek a kezeteket, vagy akár szóljatok közbe, és akkor ez legyen minél interaktívabb, annál jobb. Nyugodtan gyertek hátulról előre, mert nem tudom, hogy meddig lesz levegőnk kiabálni. Most így hezitáltunk, hogy a nagy előadót bevállaljuk, csak ugye nem lehet tudni sorolni pontosan hányan jönnek, és akkor ez így sokkal jobban néz ki, hogy egy kis terem nagyon tele van, mint egy nagy terem nagyon üres, úgyhogy ezt így bevállaltuk. Urak! Oké. Sziasztok, én Horváth Bálint vagyok, itt végeztem én is az orvosin Szegeden, és én az egyetemi éveim alatt, hát fiatal voltam, kellett a pénz, megtanultam programozni, úgyhogy miután végeztem az egyetemen, én orvos programozóként helyezkedtem el ugyanígy ennél a cégnél, ahol most itt hárman dolgozunk. Ja, nekem nem olyan hosszú a karrier pályafutásom, mint Sadának, de... Jól néznél ki. Úgyhogy én webfejlesztéssel foglalkozom, meg egy kis data science-szel, és mellette a klinikai vizsgálatokban veszek részt, mint orvos. Ja, át is adnám Marcinak köszönöm. Sziasztok, én Huszár Kis Márton vagyok, szintén felállok majd a Tamás bemutatásánál, hogy is halljátok a hangomat. Szintén a Neunosnál dolgozom, én data scientistként, alapképzésem fizikus, mester az mérnök info, és onnan jöttem a Szegedre, a Berényi Antal laborjába, az Élettani Intézet idegtudományi PhD program. Ezt csinálom a Neunosos munka mellett, és akkor szeretném is a Tamást bemutatni.
ahogy már mondta Sada, még nem derült ki, hogy melyik gimnáziumból, de a Radnóti Miklós kísérleti gimnáziumban érettségizett, majd itt Szegeden szerezte meg általános orvosi diplomáját. Az Élettani Intézetben TDK-zott Benedek György professzor laborjában, ahol látáskutatás és elektrofiziológia témakörben kutatott. Elektrofiziológiai mérések mellett a kísérletekben használt szoftvereket is maga fejlesztette, nagyon dicséretre méltó. Dicséretes. Igen. Abban én sem tudok, hogy én is figyelek. PhD ösztöndíjasként kutatott Göttingenben a Giorgio Egyetemen professzor Antal Andrával, ahol az emberi agykéreg modulálásának lehetőségeit vizsgálta TDCS és TMS metodikákkal, ez az agykéreg stimulálása elektromos, illetve mágneses jelekkel, vagy stimulussal, térrel. 2004-ben védte meg PhD fokozatát, majd 3 évig az Oxfordi Egyetemen kutatott, motoros tanulás és rehabilitáció élettanát vizsgálta fMRI módszerekkel. Szegedre visszatérésekor ő honosította meg a Szegedi Egyetemen az fMRI módszertanát klinikai és kutatási gyakorlatban, ami jelentősen facilitálta az idegsebészeti ellátásokat. 2011 és 2016 között Brunói International Clinic Research Center senior kutatója, 2014 és 2018 között Richter Gedeon preklinikai képalkotó központjának társvezetője. 2009-ben elindította itt Szegeden kollégáival a Neuroimaging kutatócsoportot, ma is szépen muzsikál, ha jól tudom, 5 PhD hallgató szerzett eddig fokozatot. Többen? Ez más. Azért régi életrajz. Szegeden az ST neurológiai klinikáján összesen 11 évet dolgozott rezidensként, majd szakorvosként, 2010-ben neurológiából, majd 2019-ben pedig radiológiából szerzett szakvizsgát, és ez külön tetszett, hogy abban az évben már a radiológiai klinika vezetője is lett. Ezt engedjük el. Van mit tanulni. Így a munkáját több díjjal jutalmazták, Bolyai, Schaffer, Jó Ferenc, Környei díj, évoktatója, évgyakorlati oktatója. 2019-ben védte meg MTA doktori értekezését. Pár szó arra, hogy milyen kutatásokat végzett, vagy végez. Kutatásában vizsgálta a motoros tanulás és a kortikális plaszticitás mechanizmusait, és a transzkraniális egyenáramú stimuláció, ami a TDCS, és funkcionális MRI alkalmazásával feltárva az egyéni különbségek szerkezeti és funkcionális alapjait, motoros tanulásban, illetve a kognitív funkciókban. Utóbbi években az érdeklődése a fejlett neuroimaging technikák alkalmazására irányult, neurológiai betegségek, mint például a szklerózis multiplex, migrén, neurodegeneratív kórképek, mint az Alzheimer és Parkinson-kór vizsgálatában. Kutatási során diffúziós MRI, funkcionális MRI és egyéb képalkotó módszerek segítségével térképezi fel az agy szerkezeti és funkcionális változásait, valamint biomarkerek azonosítására törekszik a diagnosztika és betegség követése terén. Emellett foglalkozik a kognitív funkciók és az agyi kapcsolatok vizsgálatával, különös tekintettel a fehérállomány mikrostruktúrájának szerepére a kognitív zavarokban. Terjedelmes. Magam is meglepődtem. Még annyit hozzátennék a bevezetőhöz, és a Tamásra is nagyon igaz, hogy mi is várjuk érdeklődő hallgatókat egyébként, akik TDK munkát szeretnének. A Tamás, van fizikus? Itt. Akkor megyek Igen, Tamás keresi a fizikusokat, úgyhogy ha tudtok okos fizikust, aki szeretne nagyon érdekes agykutatási témakörben dolgozni, akkor várja őket szeretettel. Nem tudom, miért nem jönnek egyébként gyorsabban, de előbb-utóbb. Egyébként onnan, hogy kapcsoljunk egy kicsit vissza, hogy honnan indultunk, tehát hogy ez nem csak fizikusokat várunk, hanem itt a sorokba is ül jó néhány ember, aki a laborban jelenleg is TDK hallgató, meg PhD hallgató. Hát, hogy ez onnan indult, tehát hogy szerintem nem hiába kezdtél el te is mocorogni ilyen dologba, hogy találkozunk. Azért mi onnan indultunk az Élettani Intézetbe egész sűrűn, és nem csak a saját laborunk, hanem a szomszéd laborral is együtt leültünk, és egy tök jó
kutatótársasággal tudományról beszélgettünk. Igen. És a tudomány ettől szép, hogy lehet róla dumálni, lehet izgalmas dolgokat találni, és akkor egy-egy ilyen beszélgetés előre tudja vinni a világot. Hát meg sokat lehet tőle kapni, hogy az ember nem lesz tudós vagy kutató, akkor is sok dolgot tanul belőle, amit utána tovább tud vinni akármiben. Orvoslásba is, vagy bármiben. Lásd, mind a ketten dolgoztunk egy ilyen intézetben. Vécsei professzor úrnak a neurológiai klinikája az kifejezetten egy ilyen hely volt, hogy úgy voltunk ott klinikusok, hogy szinte mindegyikünk tudományos fokozattal rendelkezett, és voltak olyan pillanatok, amikor szinte mindenki, és valljuk azt, hogy egy teljesen más szemlélettel látjuk a beteget, hogyha az ember a kutatás felől jön, teljesen másképp állunk hozzá, hogy kitaláljuk az ő baját. Az, hogy ez jobb vagy rosszabb, azt én nem tudom, de minden esetre másképp csináljuk. Igen, talán mind a ketten egy kicsit elmentünk a gyakorlatibb irányba, a hardcore kutatásból. És az egyébként egy világtrend, tehát látjátok, hogy a neurotechnológia is egy ilyen buzzword lett, azért mert az akadémiai laborokból egy kicsit belépett az üzleti meg a startup világba, és ez nyilván azért nagy lökést ad neki. Egyrészt egyfajta ilyen üzleti, nem tudom, framework vagy struktúrában dolgozik, tehát teljesítmény számít, el kell tudni adni a terméket, tehát azért ez egy elég erős felhajtó erő. Nem mondom azt, hogy az alapkutatásnak egyébként ne volna helye természetesen, csak azt gondolom, hogy egy ilyen párhuzamos világ, aki egyébként a két párhuzamos világ, ha beszél egymással, a hardcore akadémiai, meg az ipari világ, az mindenképpen előre lendíti a dolgot. Szerintem térjünk rá az első témára, szerintem... Ami az előadás címe, hogy neuroradiológia, és erről is szeretnék először kérdezni téged, hogy mi az a neuroradiológia? Össze tudnád nekünk ezt így foglalni? Hát, hogy rögtön még nem ismertek, minden kérdéseteket tönkre fogom tenni. Jó? Ez úgy jó. Rögtön nem a neuroradiológiáról fogok beszélni, hanem arra gondoltam, amikor ezt a kérdéseteket megláttam, hogy neuroradiológiáról, meg neuroimagingről is beszéljünk. Mondhatnátok, hogy a neuroimaging, hogy felvágós az ember, hogy angolul tudja, nagyon sokan és nagyon sok ideje próbáljuk a magyar megfelelőjét a neuroimagingnek megtalálni, de már elengedtük. Tehát hívjuk ezt így, hogy neuroimaging. És akkor a kettő különbségét, azt mindenki másképp fogja meg, mindenki másban látja a különbséget. Vannak, akik nem is látják, vagy nem akarják látni a különbséget. Szerintem, hogy megyünk előre az időbe, egyre inkább megjelenik ez a különbség. A neuroradiológus körülbelül úgy, mint ott az ábrán van, a neuroradiológus, vagy a radiológus generálisan, azok az emberek, akik szociálisan némileg érintettek, az alagsorban, a sötétben egyedül szeretnek ott elmolyolgatni, megnézik a képeket. Ezt szoktam mondani a kollégáimnak is biztatásként, tehát, hogy ők érzik a törődést, és ez egy kvalitatív leírása a képeknek. Megnézzük egy képet, és akkor azt mondjuk, hogy úgy látjuk, hogy ez el van törve, úgy látjuk, hogy egy tumor nő benne, nem tudom, a legkülönbözőbb betegségeket. Van benne szemantikus tudás is, tehát nem csak skill az egész, de egy nagyon jelentős része skill. Tehát nem tudom megmondani, hogy miért gondolom szklerózis multiplexnek, de ez úgy néz ki. Persze vannak hozzá szabályok, de ez egy ilyen minőségi elemzés tulajdonképpen, a képeknek a minőségi elemzése. Az imaging, ezzel szemben legyen ez neuroimaging vagy egyébként imaging, az egy kvantitatív értékelését jelenti a felvételeknek, legyen ez CT, röntgen, MR, ultrahang, akármicsoda is, és ott számokkal dolgozunk. Aztán az egy másik történet, hogy vajon annak, aki neuroimaginggel foglalkozik, kell tudni, hogy azokat a számokat pontosan hogy generáljuk, vagy csak fel kell használnunk egy szoftvert. De hát az igazi jó neuroimaging vagy imaging szakember azért legalábbis rálátása vannak arra, hogy számolunk ki bizonyos dolgokat. És a radiológia azt látom, hogy kezd elmenni arra fele, hogy imagingről beszélünk. Hogy most már számokba mondjuk meg, hogy a betegnek ez, meg az mennyi, és azoknak a kombinációjából fog kijönni az, hogy van-e egy betegsége, hat-e az a gyógyszer, de akkor elmehetünk a kutatás irányába, van-e ilyen vagy olyan kognitív diszfunkciója valakinek, az összefügg-e az agy bármelyik struktúrájával vagy funkciójával, ezzel lokalizálni tudunk. Tehát valószínűleg az imaging és a radiológia közötti különbség az ez, hogy az egyik az egy
minőségi elemzés, a másik meg egy mennyiségi elemzés. A párhuzamos klinikusoknak ez egyébként nem jelent gondot, hogyha most nyilván sarkítunk, hogy egy csomó számot adtok, és nem azt a véleményt, amit megszoktunk, hogy mit tudom én, valószínűleg szklerózis multiplex. Edukálni kell őket, vagy nektek kell úgy formálni a leletezést, vagy nem tudom, a kommunikációt, hogy ez beleilleszkedjen ebbe a workflow-ba? Részint edukálni kell őket, tehát hogy nyilván ez is benne van. A másik oldalról akkor tudjuk ezt csinálni, és akkor tudunk imaginget csinálni, hogyha a szakmai irányelvek, az egészségügyi szakmai irányelvek azok azért arra visznek minket. Tehát nagyon jó például a szklerózis multiplex, amiben én dolgozok. Mielőtt én elkezdtem neuroradiológus lenni, előtte úgy történtek a leletek, hogy jó hosszan leírva, 12 darab fehérállományi léziója van ennek. A szklerózis multiplexel az jellemző, hogy az ember agyába, a fehérállományba elsősorban a T2 súlyozott felvételeken egy kis pöttyök jelennek meg, ezeket T2 hiperintenz lézióknak hívjuk, és ezek megjelenhetnek itt-ott, és azoknak az elrendeződéséből, meg a darabszámából meg tudjuk mondani, hogy nagy valószínűséggel van szklerózis multiplex betegsége ennek az illetőnek. És akkoriban ezek ilyen leíró leletek voltak, hogy elkezdte az ember a tetejétől az aljáig, hogy frontálisan bal oldalon 2 darab szubkortikális T2 hiperintenz lézió, melyek közül az egyik 6 mm, a másik 4 mm, periventrikuláris lokalizációban 3 látható, Kerestünk, hogy melyik. De nem. És akkor ez jó hosszú lelet volt. Amikor én elkezdtem csinálni, én erre képtelen vagyok. Tehát én ilyen hosszú leleteket nem bírok írni, úgyhogy én csináltam struktúrált leletet. Ez még azért nem imaging, de eljutottunk odáig, hogy vannak diagnosztikus kritériumok. Jelenleg úgy néz ki a szklerózis multiplex diagnosztikus kritérium a radiológiai szempontból, hogy van 4 lokalizáció az agyba, periventrikuláris, kamrák környéki, a kortex közeli, a kisagy és agytörzs és a gerincvelő. Tehát ebben a 4 lokalizációban kell keresnünk a léziókat, és hogy 2-ben találunk legalább egy-egy léziót, akkor abban már igazoltuk, hogy valószínűleg térben disszeminált a betegségben, jó eséllyel van neki szklerózis multiplex. Úgyhogy az én leletem úgy néz ki, periventrikuláris 2, juxakortikális 1, infratentoriás 3, spinális 1, viszontlátás. Ez az, amit imagingnek hívtok, ugye? Hát ezt most hívhatjuk imagingnek, vagy nem, de ez már út arrafele. Csak azt akarom mondani, hogy kellett edukálni a kollégákat, hogy megszokják ezt a stílust is, és nem lett odaírva a végére, hogy szerintem úgy néz ki, mint egy típusos szklerózis multiplex, hanem leírtam a diagnosztikus kritériumokat, és abból meg tudtam mondani, hogy megfelel, nem fel. De minden utána azt látták, hogy a guideline-ban ez van, a döntési fájában ezeket kell figyelembe venni, és ő is gyorsabban tud haladni, mert nem kell egyesével végigbogarászni a 17 léziót, hanem csak azt az információt kapja meg összegyűjtve számszerűen, amit szüksége van, ma már nem tudnák másképp csinálni. Főleg, hogy kell egy longitudinális kép a betegről, tehát tudni kell, hogy ő a legközelebbi emeljén több, kevesebb máshol. Igen. Téged mi vitt egyébként az elektrofiziológiától a neuroradiológiáig? Azok jó, hogy minden agy. Igen. Hát ugye emlékszel rá, hogy mi még ott a kiváltott válaszokat mértünk skizofrén betegeken, emlékszek meg Parkinson, kontrasztérzékenységet határoztunk meg az életről. Utána Göttingenben nekem az a szerencsés helyzetbe kerültem, hogy amivel ti foglalkoztok itt, hogy agyat stimuláltok árammal, de én annak a legelejére kerültem be, ez a 2000-es éveknek a legelején Göttingenben indult el ez a történet. Áramot kapcsoltunk emberek fejére, és azt néztük meg, hogy az ő motoros rendszerük, meg vizuális rendszerük hogyan működik, és ebben egy nagyon produktív 3 év volt, amíg én ott voltam. Hazajöttem, elkezdtem klinikusként dolgozni, a feleségem elkezdett Vásárhelyen dolgozni, és a napi politika hogy határozza meg az ember életét, akkoriban úgy tűnt, hogy a Vásárhelyi kórház bezár, ma már ez elképzelhetetlen lenne. És akkor azt láttuk, hogy valahova lépni kell, és beadtam egy pár helyre az önéletrajzomat, hogy akkor én szeretnék elmenni valahova, mert itthon nem találjuk meg a számításunkat. Ez most furcsának hangzik, amit mesélek, de ez abban az időben azért ez nem egy rutin volt, hogy külföldre mentünk. Tehát akkor ez egy viszonylag jó. Igen. Tehát mondjuk az én évfolyam társaim közül szerintem jelenleg vannak 3 vagy 4-en külföldön összesen. Beszélsz nekünk esetleg kicsit a külföldi technológiák hazahozataláról? Tehát itt már szóba került, amikor veled előzőleg beszéltünk a magas térerejű MR-eknek a
hogy azokat például mennyire jó, hogyha van egy nem tudom hány Teslás MR-en. Hát eleve az FMR-t, azt nem Igen. hoztad ide Szegedre. Az milyen élmény volt egyébként egy teljesen új... Ennél sokkal nagyobb élmény volt, ha már egyenáramingelésnél tartunk. Az egyenáramingelést én vittem a Oxfordba. De az, hogy Szegedre hazahoz az ember valamit, Oxfordba az olyan, hogy ja, hát haza kellett hozni, de hogy Oxfordba el tudtam vinni egy technológiát, azért az mai napig büszkeséggel tölt el, bár Oxfordba sosem publikáltam ebbe a témába. De hogy hát akkor kezdett ez kinyílni, mert hogyha visszaemlékszel, amikor én még Göttingenben voltam, akkor az FMR-nek nagyon az elején voltunk. Tehát akkor még az volt a kérdés, hogy hol van aktiváció az agyban. Akkor még hálózatokról nem is beszéltünk, nem is tudtuk, hogy létezik olyan. Még azt próbáltuk megmondani, hogy az agy melyik részén lesz egy piros pöttyű. Akkor jelent meg a Nikos Logothetisnek a cikke, amikor egysejtet regisztráltak FMR-ivel egyszerre. Így van, ez az éra, amikor megpróbáltuk az egysejt aktivitást valahogy a volt válaszhoz kapcsolni. És akkor, amikor Oxfordba kikerültem, akkor ez elkezdett nőni, és akkor a világon volt mondjuk 3 olyan hely, ahol FMR-ivel foglalkoztak, de nagyon, és ez a 3 olyan hely volt, ahol szoftvert is fejlesztettek hozzá, tehát volt akkor 2,5-3 nagy analízis szoftvercsomag, ebből volt az egyik London, oda is felvettek, de nem mentem el, egy Frankoviak nevezetű úriemberhez. Az volt az SPM nevezetű szoftver, azt még mindig lehet használni. Én Oxfordba mentem, ott volt a másik csapat, akik fejlesztettek ilyet, az FSL nevezetű szoftvercsomagot fejlesztették, és még az államokban még volt még valahol, meg nem mondom melyik csapat, aki ilyesmivel foglalkozott. És akkor ez a 2 csapat ezzel nem csak az evezős versenyen, hanem FMR-ben is akkor nagy ellenfelek voltak. És hát ott a szakmának azokkal az embereivel tudtam együtt dolgozni, akik kitalálták, hogy mi az, hogy FMR, meg mi az, hogy... Sőt, akkoriban a DTI volt, a diffúzió tenzor képalkotás volt Oxfordban nagyon nagy. És utána hazajöttünk, mert megint csak családi okok miatt az ember hazajött. És természetes volt, hogy ezt valahogy tovább kéne vinni, és mégiscsak nem elektrofiziológiát csinálni, amikor az ember kiléphetett egy nagyobb irányba. És akkor kezdtük el megalapítani a kutatócsoportunkat. Mindezt úgy tessenek elképzelni, hogy 2007-2009-ről beszélünk, hogy akkor Szegeden egy Afida nevezetű cég csinálta az összes radiológiai vizsgálatot. Szegeden az egyetemnek nem volt MR készüléke. Tehát akkor még az volt a legnagyobb feladat, ami 2 éven betellett, hogy bemosolyogjam magam ennél a cégnél, hogy esténként meg hétvégenként adják már oda nekünk egy kicsit az MR. Ingyen, természetesen. Ami a szerződésükben volt egyébként. Egyébként benne volt, hogy kötelező volt, de én nem tudtam, mi van a szerződésükben. Éjszakánként majmokat vittünk oda, Igen. Sári Gyuráék. És akkor hogy visszatérek a kérdésedről, hogy térerő, akkor egy 1,5 Teslás jószágon kezdtünk el dolgozni, ami hát a mai szemmel nézve borzasztó képeket csinál. És hát a technológia az elmúlt 10-20 évben azért hatalmasat fejlődött. Már ebben az időben én Oxfordban egy 3 Teslás készülékkel dolgoztam, az egy kifejezetten egy kutató MR volt, egy Varian, ami olyan régi volt már akkor, hogy az ágya nem működött, és akkor egy ilyen falépcsősoron kellett felmászni a alanynak, hogy be tudjon feküdni. De még mindig sokkal jobb felvételeket csinált, mint a Siemens készülék, ami az túloldalán volt, és azt is használtuk, de ezt nem szerettük annyira. Nem lehetett olyan jó programozni. Az a szkenner, az tényleg olyan, ma megnézek egy szkennert, az úgy néz ki, hogy az ember oda megy, és akkor kattingat egérrel, és akkor nem tudok semmit az MR-ről, akkor is tudok képet alkotni. Akkor olyan volt, hogy azt a Varian készüléket a sorról sorra kódoltuk. Tehát a szekvenciában így le kellett írkálni szépen, az egy Unix box volt, és le kellett írni, hogy mit akarunk csinálni. Engem kiképeztek ott operátornak is. És akkor úgy jöttem haza, ezt a klinikai készüléket kezdtük el használni, hogy térerő, utána megkaptuk a 3 Teslát, egy világilyet ki nekünk. Tehát a szklerózis multiplex a jó példája, ezeket a pöttyöket számolgatjuk, hogy hány van. És amikor megjött a 3 Teslás készülék, akkor, és hogyha kezeljük a beteget és lesz új pöttye, akkor gondolkozunk, hogy nem hat a kezelés és le kell váltani és valami más gyógyszert adni. Na most, amikor lecseréltük 3 Teslára, hirtelen mindenkinek leírtam 3-4 új
televíziót, 3-4 új pöttyet, csak még szólni kellett a kollégáknak, hogy le ne állítsátok a kezelést. Ezek ott voltak korábban is, csak másfél Teslán nem láttuk. Tehát a térerő növekedésével nagyon-nagyon sok mindent tudunk láthatni. Ugye az MR-ben, amikor minőségről beszélünk felbontásról, ez az egyik, amit figyelembe kell venni, a másik pedig szöveti kontrasztról kell beszélni. Hogyan tudjuk az egyes struktúrákat elkülöníteni, szürke-fehér állomány például, hogy hajról beszélünk. És a térerő növekedésével azt látjuk, hogy a jel az lineárisan nő. Tehát azt a térerőt, amit klinikai rutinban használunk, az a 1,5 Tesla, meg a 3 Tesla, ott egy lineáris növekedése van a jelnek. Világítsd meg, hogy amikor azt mondta, hogy nő a jel, ugye van szöveti kontraszt, van felbontás, tehát hogy ezek így hogy arányolnak egymáshoz. Le fogunk-e venni sejtszintre? Nem. Ugye az MR-nek a térbeli felbontása egy 7 Teslás készülék esetén már közöltek 200 mikronos felvételeket. Ez szenzációs felbontás. Na de döglött agyról, úgy könnyű. Tehát tessen belegondolni, hogy a légzés miatt, meg a szívverés miatt mekkora a mozgás egy élő agynak. Tehát hiába tudok lemenni 200 mikronig, tök fölösleges, mert ennél jóval többet fog mozogni az agy. És a képalkotásom nem olyan gyors, hogy ezt tudja követni. A képalkotás hosszát azt úgy kell elgondolni, hogy egy klinikai rutinban egy nagy felbontásnak azt jelenti, hogy egyszer-egyszer 1 mm-es felvételt az agyról megcsinálni, ez olyan 3-5 perc, attól függ, hogy milyen szintre akarjuk csinálni. Jó? 15 percig is lehet húzni, csak a 15 percnél az lesz, hogy az alany biztos meg fog mozdulni, úgyhogy tönkre teszi az egész mérést, tehát nem érdemes időben nagyon hosszan kimenni. És akkor a szöveti kontraszt az a strukturális felvételeknél az izgalmas, tehát ahol azt akarom megnézni, hogy hol a betegség, annak más az intenzitás, a szürke-fehér állomány között a különbséget akarom megnézni, volumetriát akarok csinálni, meg akarom nézni, hogy egyes betegségekben vastagabb, vékonyabb a kérek például, vagy mondjuk jobban tanulunk egy feladatot, hogyha a mozgásszenzitív vizuális területünk vastagabb, erre is voltak annak idején kutatások. Tehát ott a szöveti kontraszt a fontos. És akkor az a másik, és szerintem ezért kérdezed, mert hogy amikor funkcionális MR-t csinálok, tehát megnézem azt, hogy ugye ez a említett Logothetis nevezetű úriember, de ennek a munkássága, vagy ennek a csoportnak a munkássága arról szól, hogy amikor az agyunkban egy sejt vagy sejtcsoport aktív, azt hogy tudom MR-rel megmérni. Ugye az történik, hogy aktív a neuron, az aktivitás az ATP-t, oxigént fog fogyasztani, tehát egyszer az oxigén extrakció meg fog nőni átmenetileg, vagy hát addig, amíg működik a neuron, és ennek következtében ugye lecsökken a deoxyhemoglobin, megnő a deoxyhemoglobin szint, az oxyhemoglobin szint meg lecsökken lokálisan. Ez azért izgalmas, mert a két hemoglobinnak, az oxy és deoxyhemoglobinnak a mágneses tulajdonsága más. A deoxyhemoglobin azt úgy hívjuk, hogy paramágneses, ez zavarja a mágneses teret, az oxyhemoglobin meg diamágneses, az kevésbé zavarja mondjuk így a mágneses teret. Tehát ahol sok a deoxyhemoglobin, ott jelveszteségen fog lenni. Igen, ám de a szervezetünk úgy működik, hogy ha van neuronális aktivitás, akkor van egy reaktív hiperémia, magyarul kitágulnak lokálisan az erek, és megnő a vérátáramlás, és ezt a deoxyhemoglobin kimossa az agyból. Tehát nem, hogy lecsökken a jel, hanem megnő a jel azon a területen, ahol neuronális aktivitás van. De ez egy indirekt jel. És ahol ki akartam lukadni, itt tök mindegy, hogy el tudom különíteni a szürke-fehér állományt, itt nem a térbeli felbontás lesz elsősorban, vagy igen, elsősorban nem az az izgalmas, hanem az, hogy időben hogy tudom ezt követni, milyen precizitással tudom időben követni ezt a hemodinamikus választ, mert az van, hogy a neuronális aktivitáshoz a vaszkuláris válasz úgy kapcsolódik, hogy kb. 3-6 másodperccel később jön. És hogyha ezt tudjuk, ezt a kapcsolatot mérni, akkor pontosan meg tudjuk mondani, hogy mennyi neuron és hol aktiválódott. De ez még mindig egy indirekt jel, nagyon fontos. Ez még mindig egy indirekt jel. Ennek az FMRI-nek lesz, vagy látod a jövőben, vagy már akár a jelenben klinikai felhasználását is? Mert ugye mindig tehát a kutatásokban olvasgatjuk ezt, hogy FMRI-vel nézték meg ezt meg azt. Van ennek, vagy lesz ennek hatása a betegekre? Én kettő dolgot
ebben kapcsolatban. Egyrészt a klinikum, a másik a kutatás, de a kutatás úgy, mint gyógyszerkutatás. Ezt a kettőt vizsgáljuk meg. A klinikai gyakorlatban az fMRI-nek, határozottan funkcionális MRI-nek a szerepe nagyon limitált. Ennek több oka van. Az egyik oka az, hogy azt kell megérteni, hogy a jelzői aránya az fMRI-nek borzasztó rossz. Nagyon nagy zajba keresünk nagyon kicsi jelet. És jó sok ismétléssel meg tudjuk találni, hogy hol van az aktivitás. De előttem ugyanebben a székben a kis Dávid ült, ő nem tudom mennyit beszélt erről, ő idegsebész. Tehát ő az, aki igazán tudná használni. Ugye ott az idegsebészek azt csinálják, hogy keresik az elokváns kérget, hogy amikor megműtenek egy daganatot, ami egyébként nagyon sokszor sajnos nem gyógyítható, csak a beteg életének a hosszát tudjuk nyújtani és az életminőségét javítani, akkor úgy kell megműteni azt a daganatot, hogy ne vegyen ki olyan nagy területeket, amik fontosak. Tehát a mozgató kérget, a mozgató rostokat, a beszédközpontot ne bántsa, mert megette a fene, hogyha kivettük a beteg tumorját, de onnastól kezdve nem tud beszélni. Ugye? Tehát, hogy az nem életminőség. Na most ehhez ugye az idegsebésznek milyen kérdést kell megválaszolnia? Hol biztosan tudom mondani, hogy nincs aktiváció. Ugye ezt a kérdést kell megválaszolni. Viszont az összes statisztikánkat, amit az fMRI analízishez csatoltunk, azt pszichológusok találták ki, akik azt kérdezték meg, hogy hol van aktiváció. Tehát a hagyományos analízis módszereket egyszerűen nem szabad bevinni a klinikumba, mert másra ad választ. Tehát, hogy ilyen probléma is van, hogy a statisztikai nézőpontot meg kell változtatni, de ez még megoldható, az nehezen oldható meg, hogy a jelzaj aránygatja. Megyünk ebbe az irányba, és pont az a magas térerő lesz majd az izgalmas, mert ott már arról beszélgetünk, hogy egy másik kincses, a Kincses Bálint, aki semmi közöm, de a PhD hallgató volt nagyon régen, ő most Németországban azt kutatja, hogy 7 Teslás MR-rel a kéregnek az egyes rétegeiben hogy tudunk fMRI-t felvenni, külön-külön az egyes rétegekben. Tehát a térerő növelésével el lehet, mert hogy pont az fMRI lesz az izgalmas dolog, mert a térerő növelésével az a tulajdonsága a deoxyhemoglobinnak, hogy zavarja a mágneses tér, az nem lineárisan, hanem még jobban nő ott a jel. Tehát az fMRI-re gyönyörű a magas térerő. Az persze kérdés, hogy nem ugyanott mérünk. Ugye, minél nagyobb a térerő, annál közelebb megyünk a kapillárisokhoz. Mert egyébként ugye vénás oldalon mérünk, mert csak ott van deoxyhemoglobin. És mi a 1,5-3 Teslával venullákban mérünk, és 7 Teslával egészen közel kerülünk a kiserekhez, mert olyan szenzitívek tudunk lenni, tehát nem is nagyon biztos, hogy összehasonlítható a kettő. Hadd mondjak még egyet, hogy nem csak a klinikum, hanem ha még nagyobb térerőre megyünk, kisállat és kutatás, a Richterben, amit mondtál, ott egy 9,4 Teslás MR-rel dolgoztunk, pattányokat lehet ezen mérni, és ezt egy gyógyszercég megvette ezt a készüléket. Ez nem egy olcsó készülék. Tehát egy klinikai szkennert, hogyha valaki meg akar ma venni, egy tiszta, egyszerű, hétköznapi klinikai MR-t, ami nem tud csicsát, az $500 000. Hogyha csicsát tud, akkor $1 milliárd. Ha még több csicsát tud, akkor még annál is több. Tehát, és a csak a készülék vagy a feledék kalitka? Ó, hát ez a teljes építési költséggel együtt. Teljes építési költséggel együtt. A 9,4 Teslás kisállat nem sokkal olcsó, de a gyógyszercég ebben befektetett, magunk között legyen szólva, nem tényleg néztek utána, hogy ez így jó-e. És amikor én már oda kerültem, és ez az MR ott működött egy pár éven keresztül, én abban kezdtem, ahogy elmagyaráztam nekik, hogy gyerekek, értsétek meg, az fMRI pont a jelzaj aránya miatt nem lesz alkalmas arra, hogy egy gyógyszerfejlesztési pipeline-t rakjatok rá, ahol $1 milliárd fogtok elkölteni. 4 évig dolgoztam ott, ha jól emlékszem, 4 év végére sikerült ezt megértetnem velük, le is szerelték azt az MR-t. Így is lehet mondani, de utána felhívtak, hogy ingyen odaadják az MR kell, és akkor itt jövünk vissza az építési költség, mondtam, hogy hát köszönjük szépen, de abban még mindig pár $100 milliót bele kéne investálni, hogy működjön. Itt Szegeden most milyen MR készülék van az alapsorban? Van ugye, hogy 2 is van? Hát olyannyira, hogy 3. Nem olyan régen lett a harmadik, 2,5 Teslásunk van, meg egy 3 Teslás MR-ünk van. Most nagyon belementünk ezekbe a technikai részletekbe, hogy Tesla, meg térerő. Lehet, hogy a hallgatóságban vannak, akik ezekkel a fogalmakkal nem járatosak. Ezt egy
mondjuk egy 10 éves gyerek szintjén el tudnám magyarázni. Hol nem volt? Na most csak hogy a hetemet meséljem el, Szegeden most MR tanfolyam van, ahol kezdünk 2 napon keresztül, ahol orvosoknak és radiográfusoknak elmeséljük, hogy hogy működik az MR, és akkor már mondtuk, hogy ez gáz, mert tulajdonképpen ezt 2 szemeszter alatt szoktuk elmondani radiográfusoknak. Majd utána tegnap tartottam egy előadást a 3-4 nyomtató társaságnak, ahol volt rá 2x45 percem, hogy elmeséljem, hogy hogyan működik az MR. Most megkértél, hogy 10 éves szintjén meséljem el. 5 perc. De hogy nagyságrendileg, tehát az MR-t úgy kell elgondolni, hogy ez egy nagyon erős mágnes. A nagyon erős az azt tessenek gondolni, hogy biztos láttak már olyat, hogy filmekben, hogy autóroncsokat emelnek fel elektromágnessel. Na azok a mágnesek, azok az elektromágnesek körülbelül 1 teslásak. Tehát a 3 teslás készülékünk 3-szor annyit tud. Azt szokták mondani, hogy a fő csavarjára eső nyomása az MR készüléknek az pár száz elefántnak a súlya. Tehát, hogy nem, ez tényleg egy nagyon erős mágnes. És ugye arról vagyon szó, hogy ez egyébként úgy csinálja, ez nem statikus mágnes, hanem ez egy szupravezető tekercs csinálja a mágneses teret, tehát folyékony héliumba úszik egy tekercs, egy húzal, amiben áramot bocsátanak keresztül, ugye a alacsony hőmérséklet lecsökken Ohm-törvénye szerint az ellenállás, megnő az áramerősség ugyanannyi feszültségnél, és nagy áramerősség volt egy tekercsbe, akkor ugye tanultuk, hogy az mágneses teret fog indukálni. És ez a mágneses tér a Föld mágneses terénél sokkal erősebb, nem tudom a számokat megmondani, de nagyon-nagyon erősebb. És ugye arról van szó, hogy a Föld mágneses tere az viszonylag kicsi, tehát a fejünkben lévő protonok, amik hidrogén atommagok, azokat úgy kell elképzelni, hogy párosítatlan töltésű atommag, azokat hosszan lehet elemezni, és a tankönyvekkel általában így szoktak elvérezni, elveszik az olvasókat, mert ezeket kvantummechanikával el lehet magyarázni. Én azt szoktam mondani, hogy egyszerűsítsük le, a hidrogén atommag az egy kis mágnes, jó? Egy irigyó kis mágnes. És ugye a Föld mágneses terében ezek minden irányba állnak, mert a Föld mágneses tere nagyon gyenge. És hogyha berakom őket a nagy MR-be, a nagy mágneses térbe, akkor hirtelen ezek a kis mágnesek, a hidrogén atommagok elkezdenek beállni a fő mágneses térrel egy irányba. Jó? És az, hogy mennyi idő alatt áll be a fő mágneses térrel egy irányba, az attól függ, hogy az a hidrogén az milyen környezetben van. Általában vízben van, mert a víz a leggyakoribb hidrogén forrás a testünkben, de mondjuk, hogy az víz az kötött víz, vagy szabad víz. Az protein mellett van, fehérje mellett van, szénhidrát mellett, lipid mellett van, vagy esetleg abban benne van, és azokkal hogy lép interakció. Ez a mennyi idő alatt áll be, függ attól. Tehát el tudjuk a zsírt, meg el tudjuk a vizet különíteni, hogy nagyon leegyszerűsítsen. Jó? Tehát ez az egyik módszer, ez a T1 súlyozása az MR-nek, hogyha hallottak, meg megnézek egy-egy MR felvételt, akkor van T1 meg T2 súlyozott MR felvétel, ez a T1. A T2 pedig azt csinálja, hogy egy elektromágneses hullámmal, az a túl fiatalok mondanám, hogy a rádió, amivel működik az elektromágneses hullám, de maguk már valószínűleg csak interneten hallgatnak rádiót. Ugye arról van szó, hogy egy változó elektromos tér változó mágneses teret generál, vagy egy változó elektromos teret, vagy változó mágneses teret, és így tovább, és ez térben fog haladni. És ugye a megfelelő frekvenciájú elektromágneses hullámmal az egyébként már beállt protonokat kicsit megpendítjük, meglőjük, akkor ők kitérnek. Jó? Egyszerűbb legyen mutogatni, lehet felállok, mert hátul nem látják, mit mutogatok, hogy ugye beállnak a fő mágneses térre egy irányba a protonok, és azt csináljuk, hogy a rádiófrekvenciás hullámmal kitérítjük őket. És azok, mint a búgócsiga, normálisan ugye forognak a tengelyük körül, de mihez kibillentettem őket, egy ilyen precessziós mozgásba fognak elkezdeni mozogni. Ennek a frekvenciája nagyon szigorúan szabott, a Larmor egyenlet adja meg. A mágneses tér erősségétől függ csak az, hogy milyen gyorsan forognak így körbe ezek a protonok. És normálisan ezek koherensen egyszerre billentettük ki őket, ugyanaz a mágneses tér hat rájuk, ugyanolyan sebességgel fog körbe-körbe forogni mindegyik proton a mért egységbe, csak ugye az a probléma, hogy azt mondtam, hogy ők maguk is kicsi proton, vagy kicsi mágnesek, tehát egy picit hatnak egymásra, és előfordulhat, hogy a ráeső mágneses tér picit nagyobb, mint a ráeső mágneses tér. Mi történik? Kibillentem őket, és a kezdetben koherens precesszió, amikor mennek körbe-körbe,
szép lassan inkoherensé válik, mert az egyik gyorsabb egy kicsit, mint a másik. Most gondoljuk el, hogy ide rakok egy antennát, egy tekercset, amiben indukál ez a sok hidrogén atommag, sok kicsi mágnes indukál benne egy áramot. Ahogyha nem lenne ez a mágneses tér variabilitás, akkor kapnék egy szép színusz hullámot, ami ha közel vannak hozzá, akkor +1, ha merőleges 0, ha elfele, akkor -1, ugye? Na most, hogyha inkoherensé válik ez a precesszió, elindultak együtt, de szép fokozatosan az egyik lehagyja a másikat, akkor ez a színusz hullám az úgy fog kinézni, hogy elindul színusz hullámnak, majd szépen lassan csökken az amplitudója. Egyre kisebb lesz az amplitudója ennek a hullámnak, ezt hívják free induction decay-nek. És attól függően, hogy ezek a protonok milyen szövetben vannak benne, zsírban vannak, vízben vannak, akármicsodában vannak, az, hogy milyen gyorsan csökken le a jel, milyen gyorsan lesz inkoherens ez a precesszió, az más, és így fogunk tudni különbséget tenni között. Lesz egy kérdésem, aztán menjünk szerintem a következő témára. Azt mondod, hogy most van két másfél Teslás, meg egy 3 Teslás emeretek. Az azt jelenti, hogy 6 Tesla. 6 Tesla. Hogy látod, hogy a jövőben lesz, mit tudom én, 2-3 Teslás, meg egy 7 Teslás, vagy lesz 7 Teslás, meg fél Teslás is? Mert milyen irányba látod a mondjuk 10-15 éven belül a egy radiológia klinikát? Igen. Nem csak neuró-szempontból, hanem egyáltalán Ez, hogy ha én rajtam múlik, akkor a 7 Tesla irányába megyünk el. De azt is látni kell, azért mert hogy a jel az nőni fog. Azt is látni kell, hogy a 7 Tesla nem mindenre megoldás, mert a jel az hiába nő, a testmozgásá az nem fog csökkenni, és ráadásul a nagy térerő nagyobb artefaktumokat csinál, tehát egy kicsit nyerünk, nem lineáris lesz a nyereség. Vagy üvegplafon, azt mondod. Hát, ha nem is plafon, de nagyon sok pénz investálásával nem nyerünk annyit, mint amennyit várunk. Tehát ez az egy irány, én azt gondolom, hogy én errefele szeretnék elmenni. De azt is látni kell, hogy a világ elindult egy másik irányba, ha nem is kutatás, de főleg a klinikai emerek tekintetében, mert hogy az emerek fenntartási költsége borzasztóan drága. Ennek az egyik oka az emlegetett hélium. Tehát a mi 3 Teslás emerünk, tényleg nem tudom a pontos adatot, de az emerek általában 30 liter folyékony héliumban működnek. A hélium az egy nagyon-nagyon-nagyon drága anyag. És valamiért nagyon kevés is van belőle a világon. Én nem tudom, hogy gyártják a héliumot, de valami nem tudom, nem akarok hazudni. Kiveszik az oxigénből. Tehát nagyon nehéz héliumot találni, és azért mindig eresztenek ezek, tehát utána kell tölteni, néha baj van, akkor le kell beleszni. Ez nagyon drága, és nagyon drága, komplex technológiáról beszélünk, és arról nem beszélünk, hogy milyen áramfelvétele van. Tehát egyes vizsgálatok azt mondják, környezettudatos vizsgálatok, hogyha összerakjuk Európa és az Egyesült Államok radiológiai energiafogyasztását, az körülbelül ugyanannyi, mint az Egyesült Államok már széndioxid kibocsátásban, mint az Egyesült Államokban az autók által kibocsátott széndioxid. Miért van globális felmelegedés? Tehát ezt mit csináljuk a globális felmelegedés? Írtózatos. Azt meg szabad kérdezni, mit csináltok azzal a héliummal, amit leengedtek? Magasan beszél! Nem nagyon drága, nem engedünk. Tudod, hogy cserélni kell. Nem kell cserélni, azok pont jó. Vittál még radiológiát este 7-kor? Az a helyzet, hogy héliumot akkor eresztünk le, ha nagy baj van. Ugye legyen az az üzenet, hogy a MR közelében az, akinek nincs MR biztonsági vizsgája, nem mehet. Az egy nagyon veszélyes hely, tessen elgondolni, a zsebemben maradt egy olló. Az be fog szállni a kellős közepébe, és az ott lévő beteg fejébe fog kikötni. Tessék, csavarhúzóval, vagy majommal. Volt már az egyetemünkön dolgozó kollega, aki bement az MR-re egy ekkora bicskával. Jó? És tehát, hogy természettudománnyal foglalkozott. Volt fogalma, hogy mi az, hogy mágnes. Azóta nem kollega. Nem, túlélte. Egy olyan MR vizsgálatot csináltunk, amihez ilyen Superman, úgy szoktuk hívni, Superman állásba kellett bemenni a szkennerbe, úgy toltuk be, és a zsebébe úgy volt benne, hogy így a felemelt karja mellett elszállt. A bicska egyébként kinyílt. Tehát a mágneses tér ki tudja nyitni a bicskát, és így tapad fel az MR oldalára. Hát ilyenkor az ember elgondolkozik, hogy engem fog neked útjiba vinni. Na minden esetre, hogyha nagy baj van,
mondjuk feltapad valaki egy oxigén palackot, tessék meg, valaki bevisze egy oxigén palackot, hogy feltapad az MR oldalára, de mögé kerül a beteg. De még nem halt meg. Tehát magyarul még küzdünk érte. Mert az esetek 90%-ában ez történik, meg fog halni a beteg. Küzdünk érte, azt az oxigén palackot egyféleképpen tudjuk leszedni, hogy lecsökkentjük az áramot a tekercsbe. Viszont az egy szupervezető, vagy szupravezető, az csak úgy lehet lecsökkenteni az áramot, hogyha megemeljük az ellenállást, az pedig csak egy módon megy, hogyha felmelegítjük a tekercset szobahőmérsékletre. Magyarul le kell ereszteni a héliumot, ezt hívják quenchnek, ennek van egy nagy piros gombja, ezt az ember megnyomja. A probléma ott van, hogy a quench gombot, mert drága a hélium, nem nagyon szoktuk próbálgatni, hogy működik vagy nem működik. És hát ugye, hogyha nem működik a ventilációs rendszer, ami kiviszi a quench során a héliumot, ez nagyon hangos, így nem tudom, pár percen keresztül süvít egy kéményen kifele ilyenkor a hélium. Ha jó, ha nem jó, akkor a hélium benn maradt az MR szobában. És próbáltam Erre segítséget hívni. kettő probléma van, hogy az MR szobáknak az ajtaját azt úgy kell megtervezni, hogy ne olyan legyen, mint ez. Helyesben olyan legyen, mint ez, hogy kifele nyíljon. De notóriusan a mérnökök fordítva csinálják, mindig befele nyílik. Ugye megnő a nyomás, nem tudsz kimenni. De már nagyon nem is tudsz kimenni, mert ugye már nagyon fiatal a társaság, de biztos emlékeznek a Terminátor filmeknek szerintem a második részére, ahol folyékony héliumban leledzett a Terminátor és asztala visszavolt. Na, ugyanaz fog történni a betegünkkel. Jó, tehát a héliumot nem engedjük le. Isten őriz! Akkor nagyon nagy baj van, hogy egy héliumot leenged. Következő nagy témánk, amiről szerintem 2024-ben hát már nem tudunk úgy beszélni a radiológiáról, hogy legalábbis a diagnosztika terén, hogy az AI-ról ne essen szó. Hol jelenik ez meg a neuroradiológiában, milyen szoftverek vannak, hol segít és hogyan bíztok meg benne? Ha ezt megkérdezted, mondtam, hogy minden kérdést neked tőle fogok tenni. Az előző kérdést nem válaszoltam meg. Ez onnan jutott eszembe, hogy én a radiológiát két helyen szoktam tönkretenni. A térerők kapcsán szoktam tönkretenni, hogy nem biztos, hogy a térerő, a másik meg az AI. De hadd menjek vissza a térerőhöz, azt akartam mondani, csak itt eltévedtünk az MR biztonságra, hogy a klinikai alkalmazásokban egyre inkább arra felé megyünk, hogy olcsóbban fenntartható szkenereket csináljunk, és mesterséges intelligenciával például az alacsony térerőn készített felvételeket feljavítsuk. És ma már 0,3-0,5 tesszás készülékeket is adnak el, sőt az ausztrálok fejlesztettek egy ilyen mobil mini MR, ami úgy néz ki, hogy ekkora az egész, tehát nem egy egész szoba, egy mini MR nagyon alacsony térerőn működik, és az intenzív osztályokra lehet bevinni és rádugni a beteg fejére, és akkor megtudjuk, hogy ő vele mi van, anélkül, hogy a beteget ki kellett volna vinnünk, és mégse sugárzó eljárás. Tehát, hogy csak visszatérve egy kicsit, de kapcsolódtunk ide, mert ez csak akkor működhet, hogyha tisztességes AI-t rakunk mögé, mesterséges intelligenciát. Tehát akkor már nem csak a diagnosztikában beszélünk AI-ról, hanem a képek feljavításáról, vagy a... Így van. Zoli, ott nyomsz egy-két gombot, mert szerintem itt csináltam ilyen diákat, de ez Ja, volt az erről ember. beszéltünk, De eltáncolt az alacsony térerő. igen, ott az alacsony térerővel visszamész, ugye az is egy előnye, az alacsony térerő statikus mágnes, az nem szupervezető, ez a típusú MR, azt meg lehet fordítani, az MR-ben mindig fekszünk, és hogyha az agyból kimegyünk egy kicsit a gerincre, ugye a gerincet fekve vizsgálni, hát mondjuk pont nem érdekes, mert nem akkor fáj, hanem amikor az ember terheli, és akkor ebben meg lehet azt csinálni, hogy terhelve nézzük meg a gerincet, mert már állva is lehet vizsgálat. Ekkorát mozdul a fekvőből feláll. Így van, és ez egy ventrolisztézis, egy csigolya fáradásos törése miatt kialakuló előre húzás. És mihez? Életem elmentem, hogy álló gerincem. Mert hogy nem tudunk álló gerincemet csinálni Szegeden. Ezek a készülékek erre jöttek. Megvan a hely. Ugye visszatérünk ide az alacsony térerőbe, ez egy olyan alacsony térerős készülék, amit mesterséges intelligenciával javítottak fel. Ez egy hagyományos másfél tesztás készülék, a meniszkusznak itt lehet ez a... Minek hívják a meniszkusz magyarul? Meniszkusz. Ízületi holdacska, nem? Nem ez volt? Nem lettünk okosabbak ettől. De ez holdacska, és Igen. holdacskának
Mindenesetre a térdizületünket ez megtámasztja, ez a rostos valamely ilyen íz szerint félholdalakban benne van a térdizületünkben, és ez szokott elszakadni. Mikor valaki síelés miatt a térdét tönkreteszi, az általában ez a mediális meniszkusz szokott elszakadni, és az így néz ki, hogy itt a meniszkuszon egy ilyen fehér csík megy végig, és kiég az izületi felszínre. Ez 1,5 Tesla, az 0,55 Tesla, nem azt mondom, hogy ugyanannyira szép, de diagnosztikára pont elég, tehát látom rajta. Jó? Tehát, hogy ehhez kell a mesterséges intelligencia. Gyűrűport. És akkor itt csináltam nektek egy ilyen összefoglást róla, hogy a radiológia az most úgy működik, hogy ha az ember elmegy egy nagy radiológus kongresszusra, lehet, hogy arról kicsit mesélek, az élmény, lehet, hogy fényképeket voltál már ilyen? Voltam. Tehát kettő van, 3 van a világon. űrhajók vannak és mindenhol az év, hogy éjjel. Igen. 3 nagy van a világon, legalábbis én 3-ról tudok, én már 3 fajtán voltam. A legnagyobb az Chicagóban van, az minden évben Chicagóban télen, jövő héten kezdődik. Az amerikaiaknak a meetingje, az európaiaknak minden évben márciusban Bécsben van, és még van az arab világnak még egy, ami ahol amikor én voltam, akkor Dubajban volt, de azt szerintem változik minden évben, hogy hol van. És azt kell elképzelni, hogy hát nem is tudom, az egy stadion méret, de inkább 2, mert jobbra is, meg balra is van. Tehát azt tessen elképzelni, hogy egy egész stadionnyi tele van kiállítókkal, CT-kkel, MR-ekkel, röntgenekkel, és ezek ilyen bútokban vannak benne, és minden második mesterséges intelligencia mostanában. Most tényleg mindegy. Tehát mesterséges intelligencia nélkül radiológiáról most úgy néz ki, hogy nem lehet beszélni. Én most éppen a fekete bárány vagyok, mert én szervezem jövőre a Magyar Radiológus Társaság. Ez majdnem ekkora, majdnem hatalmas csarnokokat kell bérelni, nem adnak arra kiállító pénzt. És én azt mondtam, hogy úgy szervezünk konferenciát, hogy nekem elegem van abból, hogy évek óta mesterséges intelligenciáról szól minden radiológiai konferencia, most ez egy olyan konferencia, nem lesz. Megpróbált formát bontani, garantáltan tele lesz ez is mesterséges intelligencia. Na mindegy, tehát ez a beszélgetés folyik most már egy ideje, hogy a radiológiában miről szól a mesterséges intelligencia. Ezt azért raktam ide, még akkor is, hogyha nem olvasható, hogy sajnos amikor azért beszélünk ennyit róla, mert nem tudjuk mi az, hogy mesterséges intelligencia. AI-nak hívunk mindent tulajdonképpen, ami egy kicsit is arról szól, hogy gépek csinálják azt, amit humán tud csinálni. De hogyha az ember hivatalban megnézi, akkor mesterséges intelligencia a Pearson korreláció is. Csak ezt nagy elámra el szokták adni konferencián, de tulajdonképpen értelme nincs, mert eddig is csináltunk ilyet, csak most AI-nak hívjuk. Itt valami szöveget is írtam hozzá. De a mesterséges intelligencián nagyon sok minden bele tartozik. A gépi tanulás az már egy szűkebb történet, a machine learning thing dolog, az már ahhoz már tényleg kell valamiféle algoritmus gyártani, azt kell tanítani is, és az valami összefüggéseket meg fog találni. De amerre megyünk egyre inkább, az a mély tanulás, az a deep learning lesz. Úgy beszélek deep learningről, hogy én nem tudom, én sok minden, hogy tanultam programozó matematikusnak, ezt nem tudom mondta, de akkor még nem volt deep learning, úgyhogy én nem tudom mi ez. De kétségkívül erre megy a radiológia. Hol lehet ezt használni? Hogyha tovább mész egyet, akkor megpróbáltam ilyen példákat mutogatni. Az egyik, ahol már ezt a alacsony térerőt is emlegettem, nagyon fontos terület, hogy kell a képet felvenni. Nem csak a képnek a minőségének a megjavításáról van itt szó, hanem hogy egyáltalán hogy készüljön a kép. Ez azért van, mert hogyha megnézzük egy radiológiai osztály, az úgy működik, hogy az 20 perc, ha a fene felé teszik is. A gerinc az 12,5 perc, és akkor működik egy radiológiai jó, hogy ezeket a nagyon drága készülékeket 100%-ban kihasználjuk. Tehát az, hogy egy mesterséges intelligencián van ahhoz, hogy ne az operátornak kelljen beállogatni, hogy meddig kell betolni az alatt, hogyha a fejét akarom, mekkorát, hogy mennyire kell betolni a nyakát akarom képalkotni, ez a munkamenetünket nagyon-nagyon megsegíti. Jó? Tehát ez az egyik alkalmazási terület, és ez már ez a valóság. A másik az a következő, ami fog jönni, csak azt meg remélem, hogy nem jön. Cégek már megjelentek a távoli vizsgálat felügyelete. Ezt úgy kell elgondolni, hogy mi Szegeden felügyeljük mondjuk a gyulai
emelt úgy, hogy Gyulán nincs radiográfus. Gráfus? Még radiográfban, hogy speciál Gyula rossz példa, de olyan az országban viszonylag sok radiológia van, ahol nincs radiológus, de most már radiográfus sincs. Béla beteg volt, oda visszafekteti az Béla befekteti, és távol innen Szegedről megcsináljuk a felvételt AI segítséggel. Tehát ez ellen harcolok, szerintem ez a világ vége lesz. Hát, hogyha le kell kapcsolni az emelt, amiről beszéltél, hát, például biztonság, jó, de lehet látni azért ilyen képeket az interneten, amikor az egész ágy fönn van a... Béla elfelejtett, hogy nem azt kell betölteni. Persze Bélát ki lehet képezni, nincsen vele probléma, de attól még a kép minősége az csak kell hozzá valami humán, ami ellenőrző jó. Tehát ez a következő alkalmazás, a képfelvételek, és utána a kép minőségi javítás az a következő, és ennek vannak szenzációs módszerei, hogy hogyan lehet minimális adatból feljavítani a képkontrasztot, és olyanokat is meglátunk, amiket a nyers adatból nem. Ezeknek egy jelentős része black box, nem tudjuk, hogy hogyan működik. Vannak olyanok, amikről lehet tudni, legalábbis, hogy nyílt. Ilyen például a Complete Sensing nevezetű algoritmus, nem tudom, ilyen számokkal foglalkozó matematikus ember van itt, valaki? A Complete Sensing az egy ilyen képminőség feljavító dolog, ilyen Nobel-díj környékén emlegetik a kitalálóját. Én már hallgattam meg ennek az embernek az előadásának az első felét, a második felét már nem bírtam. Tehát, hogy az haladó ember ezeket nem érti, tehát hiába szabad forráskunkon, úgy esélye sincs. Szenzációs dolgokat csinálni, nagyon ügyesen csinálta, eladta minden nagy vendornak az algoritmust, az egyiknek szívre adta el, a másiknak ízületnek, a harmadiknak meg érre adta el, vagy nem tudom, tehát ügyesen csinálta, nyilván jól is keresett benne. Jó? És akkor utána pedig a képeknek az értékelése, ez már mindjárt radiológia, vagy ez az amikor már elkezdünk imaging felé menni. Itt csak azért sem a stroke-kal kezdek, hanem a tüdővel kezdek, mert itt agyról beszélünk. Ez egy teljesen rutinszerűen használt mesterséges intelligencia ma már a világon sok helyen, nálunk is. A tüdő daganatokat azt alacsony dózisú CT-vel kell szűrni, tehát a röntgen, amire megyünk tüdőszűrőre, az a TBC szűrésre való, az nem a tüdő daganatra, azt is észre fogja venni, csak akkor már később. Most az a trend, és azt mondják a guideline, hogy alacsony dózisú CT-vel kell tüdőszűrő programokat csinálni. Magyarország egyébként az egyik olyan ország a 4 közül, ahol már volt ilyen, csak sajnos finanszírozás irányába ez 2 évvel ezelőtt leállt, most azon dolgozunk, hogy újraindítsuk. Ezen nem nő a tüdődaganatok előfordulása egyébként, hogyha CT-szkelted a beteget? Hogy megnő? Aha. De ez annyira alacsony dózis, hogy itt ez nem... Minden sugárzásnak van daganatkeltő hatása. Még az is, ami a repülőtéren van és ellenőriz téged, csak ugye az esélye kicsi. A sugárzásoknak a daganatkeltő hatása az 10-20 év múlva jelentkezik, és egészen bizonyosat nem tudunk mondani neked arról, hogy milyen sugárzás mennyi, mert ugye ahhoz kísérletet kéne csinálni. De ilyen nincs. Úgyhogy az összes adatunk Csernobilból, Nagasakiból, meg Hiroshimából van. És így próbálunk modellezni. Igen, ahol nagyon sok CT-t használnak, ott a daganatos betegségek aránya az megnő. Magyarország egyébként pont egy ilyen hely, de a tüdődaganatoknak a növekedése nem a CT miatt van, az a bagó. Azért azt tegyük hozzá, hogy mondjuk nem tudom, mi neurológusok voltunk, tehát most van olyan kollega, aki a migrénes betegnek minden évnek ért egy CT-t. Biztos, ami biztos. Ez nem a radiológus idegzetének sem használ, meg a kataraktára ezt a betegnek, daganatra ezt. Igen. Nyilván egy normál egészségügyi rendszerben a harmadik CT után már jött volna valaki, aki megkérdezte, hogy ez most... Hát elsősorban biztosító, az persze, igen. Nem tudom kihagyni, akkor is az szakkör. Ki dohányzik? Érzi a feszültséget? Jó. Figyeljenek oda, terjesszék az igét. Ez az egyik legsúlyosabb dolog, amit tehetnek magukkal. A tüdődaganatoknak a hátterében szinte mindig ez áll, és tüdődaganatban meghalni nagyon rossz. Jó, a tüdődaganatokat, hogy visszatérünk az AI-ra, azt a szűrőben van, ez a lódós CT-vel szűrjük, és ilyen pici nodulusokat keresünk. De most ezeknek egy része daganat lesz, másik része tök jó, hogy ott van,
Nehéz megmondani, de hogyha nézzük őket vissza, és azokat évente kontrolláljuk, az attól függ, hogy milyen 3-6 vagy havonta vagy egy évente, ezek lassan növődő organotípusok, relatíve. És akkor, hogyha van olyan, aminek növekedik a mérete, akkor azt elkezdik megműteni, megkezelni, megbiopsziázni. De alapvetően mesterséges intelligencia ma már az, ami ezt megkerülrajzolja nekünk, hogy ott egy nodulus, mert amikor az egész tüdőt át kell bogarászni, és ezeket a 4-5 mm-es kis gülüket kell keresni, hát az valami borzalommeló, és az ember mindig kihagy egyet. Tehát, hogy erre nagyon jó a mesterséges. Ebben már jobbak a gépek, mint az ember, nem? Ebben igen. A kvantitatív. Ebbe igen. Most a problémája a mesterséges intelligenciának a gyógyításban pont itt van, hogy a nodulust észre fogja venni azt, amit keresünk, de hogyha a szívében van egy tumor, azt nem fogja észrevenni. Ahhoz kell a radiológus. Mert ugye csak akkor működne az, hogy radiológus nélküli mesterséges intelligencia, az összes orvosi könyvet megtanítanánk a mesterséges intelligenciák, de ugye betegségenként tanítunk, és a tanító adatbázis alsó hangon nem tudom pár ezer alany. Tehát, hogy ritka betegséget nem fogunk tudni megtanítani, mert nem lesz annyi ritka betegségünk, főleg nem ugyanabban az időbeli stádiumban. Van itt a tüdőnél tartok egy ilyen klasszikus sztori az AI-nak meg a radiológiának, hogy tanítottak egy rendszert arra, hogy pneumotoraxot, tehát lég mellett fölismerjen, és látták, hogy a remekül fölismerik, majd kiderült, hogy amit fölismert, az cső volt. De ugye minden pneumotoraxot beteg be volt csövezve, és hát mindegyiket találtam, hogy benne volt a cső. Tehát így félre lehet menni ennél. Ezért nehéz a mesterséges intelligencia, a szabályozásból próbálnak utána menni ezeknek a dolgoknak, de azért ez nehéz terület. De van egy-kettő nagyon specifikus hely, ahol jó. Tehát lásd-tüdő, a másik az a már emlegetett stroke, azt a világon, azt nem mondom, hogy mindenki, de mindenkinek kéne használni, körülbelül így igaz. Tehát a guideline azt mondja, hogy volt 2 nagy study, a Diffuse meg a Down study, és azt nem mondja meg, hogy melyik cégét használjuk, de hogy azt használjuk, vagy úgy számoljuk ki az agyi vérkeringést, mint ahogy abban a studyban van, és akkor ebből lehet tudni, hogy melyiket kell megvenni, melyik módszertant kell használni. Tehát itt arról van szó, hogy az agyi infarktust azt úgy tudjuk kezelni, hogy bejön a beteg, és az első 4,5 órán belül tudunk neki trombolízis kezelést adni, fel tudjuk oldani a vérrögöt, ami elzárja az eret. És ezt csináltuk sok éven keresztül, és ez egy jól működő rendszer. És egy idő után jutottunk odáig, hogy megfelelő technológiával el tudtak menni az intervenciológus kollégák, felmentek egy katéterrel, egy digitális szubtrakciós angiográfiás módszerrel, katéterrel, röntgen vezetés mellett felmentek az agyba, az érbe, megtalálták, hogy hol van dugó, és azt kihúzzák. És ebben még nagyobb eredményeket lehet elérni, de az is megvan, hogy ez csak 6 órán belül lehet csinálni, tehát a tünetek kezdetétől 6 órán belül. És akkor ott van a kérdés, hogy mit csinálunk a 4,5 és 6 órán túlérkező betegek, a magyar beteg jellegzetesen ilyen, mert húzza az időt, hogy nem is vagyok én rosszul. Itt a reklám helye, ha valakinek a fél oldala lebénul, nem tud beszélni, arca elhúzódik, nagyon stroke-ja van, egyébként dohányos elhízott és 60 év környéki, tehát ahol még valószínűs, akkor nem szöttyögünk, nem a szomszédot, nem a házi orvos, hanem mentőt kérünk, stroke-ja van, villogó mentőt szeretnék, hogy a legközelebbi stroke centrumba vigye. Jó? Tehát ott nincs idő szöttyögésre. Ez így van. És akkor azt mondja, van egy pár study, hogy ha ezeket a betegeket, akik 4,5 és 6 órán túl érkeznek, megnézzük az agyi perfúziójukat, CT-vel vagy MR-rel, akkor meg tudjuk találni azokat a betegeket, akiknek még van megmenthető agyterületük, tehát érdemes felvállalni a kockázatát ezeknek a kezeléseknek, és ráadásul nem olyan nagy az eltérés, hogy vérzést csináljunk, tehát átesünk a ló túloldalára. Na ez most mesterséges intelligenciával történik szinte mindenhol, nem mi számolgatjuk boxerről boxerre ki, hogy mennyi a vérátáramlás, hanem ráereszünk egy szoftvert, ami így gyönyörűen körülrajzolja, hogy most ez speciál natív felvétel, azt lehet látni, hogy ez a CT, amit kapok a gépből, és így kellene meglátnom a korai jeleit a stroke-nak. Hát, hogyha elég, és azt nem tudom, akkor is azt mondom, hogy tapasztalt szemmel meg lehet mondani, hogy ott egy kicsit olyan maszatos, ami feltehetőleg azt jelenti, hogy ott stroke-ja van a betegnek, de ezt a mesterséges intelligenciát ráeresztem, és akkor pirossal bejelöli nekem, hogy hol a stroke-ja. És akkor már tudok ítélni, hogy kell-e kezelésbe tovább. Ez az aspect score is. Így, ez az aspect score, pontosan jól mondom.
Ez No, a ami- Brainwaves, ugye? Ez Brainwaves. Ez reklám helye, ez az egyik a kettő közül, ami, vagy hát már szerintem van több is, de a Van két már nagy több cég. is. De azért azt mondjuk el, büszke vagyok rá, mert részem volt benne, meg ezen együtt is dolgoztunk. Magyarország az első ország egyébként, ahol az összes stroke centrum erre egy rendszerre van fölkötve, el is érik egymás képanyagát, tehát nem kell a beteget meg a CD-t küldözgetni, és az összes magyar stroke centrumban ez egyébként működik. Nem tudom, meddig lesz még rá finanszírozás, De ugye ennek a szoftvernek az indulásának is van egy kis magyar kapcsolata, mert hogy az egyik fő fejlesztője, Oliver Joly. Oliver Joly az Oxfordba dolgozott, onnan indult ez a cég, én nem tudom, hogy még mindig ott van, és az ő kedves felesége, ő magyar, és ugyanabban az élettanintézetben indult, ahonnan mi. Az Olivert hívtuk agyszakkör egyébként, ha jött Magyarországra, akkor el fogjuk hívni. Hogy kicsi a világ. Az ember Oxfordban is találkozott olyan ismerősökkel. És akkor a következő, amit itt mutatok, az mi is dolgozunk, ez nem a mi algoritmusunk, de nekünk is van egy ilyen mesterséges intelligencia, ez Sclerosis multiplex volt, emlegettem ezeket a pöttyöket a betegek agyába, ezek így néznek ki, ez már körülrajzolt, de ilyen fehér pöttyöket lehet találni, és akkor ezeknek az összes térfogatát, a darabszámát, az elhelyezkedését, azt számolgatjuk kézzel, vagy ráeresztünk egy szoftvert, és akkor az megtalálja. Úgy néz ki, mintha ez egy egyszerű feladat lenne, hogy küszöbölés. Ez nem küszöbölés, ott a Szabolcsot, hogyha megkérdezik, hogy milyen ezt kézzel csinálni, akkor ő el tudja mondani, mert szerintem a 300. környékén tart, amit így körbe rajzol. Tehát ezt meg lehet csinálni egy szoftverrel is, sokkal gyorsabban, és hát pontosabban. Mert amikor egyébként Ez a Pixel? ez nem tudom, hogy a Pixelben, lehet, hogy ez a Pixel pont, ez egyiket megtaláltam. Azon is próbáltunk együtt dolgozni, ez nem jött még be, de majd még küzdünk ezen. Franciák. Tehát ilyenek, zsigákat esznek. És amikor azt mondod, hogy pontosabb, akkor ezzel úgy érzem, hogy azt is mondod, hogy nincs is akkor már egy radiológus általi felülvizsgálása a natív képnek. Adekvát a kérdés, de menjünk el megint az agytól egy kicsit másik irányba. Így az évek során neurológusban egészen radiológus lettem. Tüdőről beszélek, emlőről beszélek, ízületről beszélek. Az emlő radiológiában egy nagyon vezető terület, a mesterséges intelligencia felhasználása. Az emlő szűrés, az emlő daganatoknak a szűrése, az ajánlás szerint, és Magyarországon így csináljuk, 2 orvosnak kell megnézni a mammogramokat, azokat a röntgenfelvételeket, az emlőről csinálunk, függetlenül 2-nek kell megnézni, és a közösen eredményt kell mondani róla. Tényleg ez így is van? És ez így is van. Maximum azon van a vita, hogy az a 2, abból mind a 2-nek kell külön licencvizsgájának lenni emlőbe, vagy csak az egyiknek, a másiknak elég radiológusnak lenni. De harcolunk azért, hogy mindenkinek legyen licencvizsgája is. És arra fele halad a világ, hogy ebből az egyiket a britek már ki tudják, vagy a szabályozásuk átalakult, tehát a briteknél megengedett az, hogy az egyik orvos kiváltsák mesterséges intelligenciával. Magyarországon nem jutottunk egy idáig, és a briteknél sem mindenhol, tehát ez nem nemzeti szabályozás. Ennek az az oka, hogy és itt a mesterséges intelligenciának egy nagy problémáját vetjük be, hogy biztos hallottak már arról, hogy a mammográfiában jobban teljesít a mesterséges intelligencia, mint az orvosok. És ez igaz, hogyha veszünk egy adott tömeget, és azon megnézzük, akkor jobban teljesít. A probléma az, hogy tessék végig gondolni, a mesterséges intelligenciából kezelésbe használjuk, az pontosan olyan dolog, mint hogyha egy gyógyszert adnánk be a betegnek. Pontosan annyira kell biztosaknak lenni benne, hogy az jól működik. Pontosan ugyanúgy kellene tesztelni, de ezek a tesztek nincsenek meg. Tehát hiába használjuk a mesterséges intelligenciát az emlődiagnosztikában, azok a sztadik hiányoznak, hogy az egyik csoportnak mesterséges intelligenciával, a másiknak meg humánnal csináljuk a vizsgálatot, és megnézzük az ő túlélésüket. Mert ha ez a stadi meg lenne, akkor onnastól kezdve senki nem kérdőjelezné meg, hogy mesterséges intelligenciának kell csinálni, és nem radiológusnak. Viszont csak az van, hogy össze vannak hasonlítva, igaz? Tehát, hogy van egy legalábbis amikor a Brainwaves-nál néztük ezeket. A stroke esetében ez megvan. Stroke esetében, és ott az jött ki egyébként, hogy az AI az jobb, mint az orvosok, de nem mindegy, hogy milyen orvos. Tehát egy profi neuroradiológust azt nem tudja megvenni. A radiológus rezidenst, meg a neurológust, aki meg még rosszabbul tudja az aspektet, azt meg simán. Tehát valószínűleg itt is ez van egyébként, hogyha egymással hasonlítják össze, akkor
valószínűleg pariban vannak, de ez persze ez jó kérdés, hiszen akkor ő magához hasonlítja. Hát igen. Igaz, tehát nincs Grand Truth itt Tehát azt kell valójában. látni, hogy ugyanaz a rigorózusság, mint a gyógyszerszaliknál nincsen meg jelenleg a mesterséges intelligenciáknak az engedélyeztetésénél. De rosszabbat mondok, az emereknél meg még rosszabb, tehát hogyha valaki akar csinálni egy új emert, ugye FDA, Amerikáról beszélünk, az FDA-ben, hogyha valamelyik cég csinál egy vadonatúj emert, akkor neki nem kell keresztül tolni azt az egészet egy eljáráson, és tüzetesen megvizsgálják, hanem van ez az 501-es szabály, hallották? Az 501-es szabály azt mondja, hogy ha hivatkozok rá, hogy van egy ekvivalens eszköz, ami ugyanazt tudja, mint az enyém, akkor nem kell az engedélyeztetési folyamaton végigmenni, csak szólnom kell majd, ha kiderül, ha mégsem. Jó? Ez az emerekre, nem tudom én, implantátumokra, műbillentyűkre, mindenre ezt használják az államokban, és jó néhányszor botrány is van belőle. Tehát például ezt a bizonyos 0,55 Teslás emert, azt egy 1,5 Tesláshoz képest mondták ekvivalensnek, és soha senki nem vizsgálta meg, hogy ugyanazt tudja. Szóval használja egyébként az FDA belső piaci védelemre, és a Brainomix-nak évekig nem sikerült az FDA engedélyt megadni, mert azt mondták, hogy hát ez nem ugyanaz, mint a nem tudom, az Igen. ami nyilván nem igaz, de nem addig az európai Ügyesen használják ők ezt, ügyesen használják, de hát hogy a világ megpróbál utánuk menni, csak nem mindig sikerül. Szóval akkor azt mondod, hogy gyakorlatilag ez a kicsit így benne van most az orvoslásban ez a téveszme, meg nem tudom, a közvéleményben, hogy lassan-lassan az orvosokat lecseréli az AI. Én azt látod, hogy nem igazán ezek a képfelismerés megy, hanem inkább a mögötte nem tudom én, a húd alatt dolgozó szoftverek, amik egyébként ilyen gyorsabbá, olcsóbbá. Meg jobb lesz a munkánk tőle, csak az az elképzelés, hogy pár évvel ezelőtt elkezdődött, hogy majd a radiológusokra nem lesz szükség, és az AI elveszi a mi szakmánkat, az most már arról beszélünk, hogy nem az AI fogja elvenni a szakmánkat, hanem azok az új radiológusok veszik el a szakmánkat, akik ismerik az AI-t. Most, hogy erre egy példát mondjak, egy nagyon jó barátom, Christian Beckmann, még Oxfordban dolgoztunk együtt, ő azóta a Nijmegen Egyetemen, Technical University-n dolgozik, ott professzor, matematikus professzor. És elmesélte nekem egy pár évvel azt a sztorit, hogy a hollandok kitalálták, ott számomra kimondhatatlan Nijmegenben, hogy a Technical University is indít orvosképzést, pedig van egy orvosegyetem is. És akkor ott nem az történt, hogy egymásnak estek, hanem leültek egy asztalhoz beszélgetni róla, és akkor csináltak valamit közösen, és csináltak egy Technical Medicine nevezetű tárgyat, és a Technical Medicine-ben orvosokat oktattak, de olyanokat, akiknek lerövidítették a hagyományos orvosképzésüket, viszont elkezdtek nekik mérnöktudományokat, meg matekot, meg fizikát oktatni, és olyan orvosok kerültek ki belőlük, akiknek nagyon nagy technológiai tudásuk, és először izgultak, hogy hol fognak elhelyezkedni ezek az emberek. Azóta ezeket az orvosokat keresik. Tehát le fognak minket, technológiához nem értő orvosokat, le fognak cserélni azok az orvosok, akik értenek a technológiát. A tudományban ez már rég megtörtént. A tudományban már rég megtörtént, tehát ti is itt vagytok, te orvos vagy és programozol, te fizikusként meg programozóként jöttél élettudományokat kutatni. Az én laboromban az egy természetes dolog, hogy minden orvos elkezd egy kicsit megtanulni programozni, és a matekot is megtanulja, mert anélkül nem fog menni a képpel dolgozni. Tehát az agynak a felképezése és a Én is elmentem. Itt a komplet kaptam annyit, hogy meg tudtam oldani a programozást. A végén nőjetek le, mert ezt szeretem. Többéről sem tudom. 7 órakor előtt, mert múltkor kaptunk rossz visszajelzéseket, hogy túl hosszú volt. Igen? 7 órakor igen, lekapcsoltuk. Na, tehát hogy mi ebben foglalkozunk, amikor én Oxfordba kimentem, akkor kezdődött ez a funkcionális kapcsolatok, hálózatokhoz sztori. Akkor emlékszek, hogy a Paul Matthews ott főnököm, én úgy mentem Oxfordba, hogy nem tudtam semmit az MR-ről. Tehát az agynak a feltérképezése és őket kell felügyelnem. Mondtam, hogy felügyelem, de én nem értek az MR-hez. És nem baj, de majd készítem. Meg csak mesélek, csak igen, végétől értek. És a Paul azt mondta nekem, hogy kezdjek el funkcionális hálózatokat kapcsolni. Senki nem így. Egy Carl Friston nevezetű
Tehát, hogy mi ebben foglalkozunk, amikor én Oxfordba kimentem, akkor kezdődött ez a funkcionális aki egyébként pszichológus alapképzettsége, de ő szereti a matekot. Akkor emlékszek, hogy a viszont elküldtük Oxfordba és tartott egy előadást annak ellen funkcionális kapcsolatokról. Beültem, nem tudom, hogy a matek miatt vagy az angol miatt, de nem nagyon tudtam, hogy miről beszél. Nem értettem, és akkor én felületesen ügyeltem a fejész 10-10, hogy magyarázzák. Majd 2 hét múlva jönnek csak. 2 héttel előtt tartottam. És akkor ő mielőtt az osztályok azt mondják, hogy mielőtt efemerivel kezdett el foglalkozni, senki nem foglalkozik. És akkoriban, amikor még nem volt, nem tudom én, Google, akkor azt a feladatot oldotta meg, hogy a szamarán keresztül ment. Aki egyébként pszichológus alapképzettsége, de ő Az MI6 is egy funkcionális az igen. Hogy folytassam, azért összeállítva a PhD hallgatóknak az apukája, aki az emberbiztonság matek miatt, vagy az angol miatt, de nem nagyon. A családi örökség óra rajta maradt, mikor bement az MR-be. Szerencsére nem volt benne ferromágneses anyag, minden részben volt, vagy aranyból nem tudom, kiderült. Hát őróla is megtudtam, hogy ő az MI6-nek a feje volt különbözőben. Én vizsgáltam előtt az MR-be. De mindegy, funkcionális költség, nem tudtam, miről van szó, és akkoriban kezdtünk el arról beszélni, hogy mi az a funkcionális hálózat, és azt mondtuk, hogy az elektrofiziológiában vetni akkor azt a feladatot egymástól távol lévő agyterületeknek koherens működés. Az elektrofiziológiában ez így. Hogy folytassam, azért összeállítva a PhD koherenciáról bemutatja, ami az emberbiztonságban sikerült elrobni. És akkor még azt kezdtük el vizsgálni, hogy egy motoros tanulásos feladatnál a látókérget, a mozgásszenzitív látókérget, a motoros kérget, a figyelmi hálózat, a központját kiderült, akkor mennyire korrelálva, hogy ő az MI6-nak a feje volt másik ellen. Aztán utána elkezdtünk dolgozni Christian Beckmannnal, akit már említettem, és ő az egyik nagy atya a nyugalmi hálózat. A nyugalmi hálózatnak ez egy mintapéldája, ez a és attól hálózat a hálózat, hogy bizonyos a funkcionális kapcsolat, aztán ez egy kicsit kávészor óvatosan rendelkező, hogy korrelálva vannak benne, és attól nyugalmi nem kell feladatot csinálni valaminak. És akkor még azt nagyon egyszerűen magyarázom, hogy az Alzheimer-eseken akarsz feladatoknál és akkor hogy lehet a mozgásszenzitív látókérget, motoros kérgetben, és ő figyelni egy hálózat feladatot, hogy megnézhető anyagként összekötni, akkor mennyire korrelálva. Mire betolva kell ebbe elfelejtett a feladatot, amit csinálnia kell. Aztán elkezdtünk dolgozni, ezért valami más nem feladatot, és ezzel a nyugalmi és ő az egyik nagy atya a nyugalmi feladat, hogy ne csináljon semmit. Hálózatnak. Nem beszélgetünk vele pont ezért, mert miért megmondod ezt neki, azonnal valamit fog csinálni. És annak olyan, hogy csukott szemmel vannak, csukott szemmel mi arra esküszünk, hogy nem fogunk semmit, hanem mélyen, de azt sem tudja, mit van ez, ami vannak benne. És attól nyugalmi, és úgy jutottunk el ide, hogy nagyon egyszerűen magyarázom, az Alzheimer-eseket akartuk kimondani nevezetű ember volt először, aki leírta a PET-vizsgát, és hol a legnagyobb feladat, hogy még én megnézem, mi az ő vagyok. És érdekes mondom, pont ezeken az Alzheimer-es, mire betolom a poszterior variális feladat, meg megveszem a legnagyobb valami más módszert. És érdekes mondom, Alzheimer-es az atrófia, ez pont ez. És ez az a terület, ahol hálózatokat keresünk az agyban. Nem beszélgetünk vele pont ezért, mert mihez megmondod ezt neki, azonnal valamit fog csinálni. Akkor ez szépen elnyomul. Az, hogy teljesen vagy a háttérben ő csinál valamit, az egy kutatás. Arányában nyomodik el egyébként, mert ugye kisebb lesz az aktivitása. És tehát onnan szó, hogy aktiváció, ez egyébként egy patkány, amit az bizonyos 9,4 leírta. Onnan szó, hogy aktiváció, tehát csináltatok valamit az alanyommal, speciális a patkánynak megfújtuk az órát levegővel, és akkor egy a barát kérke aktiválódott. Az aktivációtól elmentünk odáig, hogy hálózat. Most ebben még volt még egy, hogy nem csak hálózatokat lehet nézni, hanem azt is meg lehet nézni, hogy a nyugalmi aktivitásnak mennyi az amplitúdója. Nem kell, hogy összekapcsolva legyen valamivel,
hanem csak azt nézzük meg, akkor ez szépen mennyi az amplitúdója ennek a az, hogy teljesen vagy a háttérben ő csinálja. És ebből is izgalmas dolgokat lehet csinálni, Faragó Péter nevezetű kollégám csinálja ezt, és ő ebben nagy számú világon viszonylag kevesen. Onnan tudom, hogy aktiváció, ez egy... De minden esetre jutottunk a funkcionális hálózatokig, nyugalmi hálózatig, de természetesen a feladatot ad, akkor is vannak hálózatok, és feladat specifikus hálózatokat. Megfújtuk az órát. Utána elmentünk abba az irányba, ez megint Faragó Peti kollégám, aki csinálja, hogy ugye azt mondtam az előbb, a legelején, hogy ennek a funkciós ember úgy működik, hogy nem most ebben még volt még egy, nem csak hálózatokat lehet nézni, hanem azt is meg lehet nézni, hogy kell egy nem ami aktív legyen. Mennyi az amplitúdója. Tehát definíció szerint a FMR az a cortex-ben. Lokálisan mennyi az Mert ott vannak a nem nyugalmi aktív barátom abban jött, és ebből is izgalmas dolgokat lehet csinálni. Hát, hogy ők szeretnék fehér állományt. És ebben nagy számú nem lehet, nincs engedett. Minden esetben jutottunk a funkcionális hálózatokig, nyugalmi hálózatig, de természetesen a feladatot adunk, akkor is vannak hálózatok, és feladat specifikus hálózatok. Azóta hiszek neki. Azóta ő az egyik. Elmentünk abba az irányba, ezt megint Faragó Peti kollégám, aki csinálja, hogy azok is használnak. azt mondtam az előbb, és ott is van hemodinamikus válasz, kapcsolódik az aktivitás. És energiát használ, és oxigén ugyanúgy. Ez miért ehhez kell egy nem azért, mert nagyon kicsi a jel. Tehát sokkal nehezebb megmérni, mint a kortex. De ami izgalmas, hogy Péter azt mondja, hogy ezek a fegyállományban nem csak, hogy van aktivitás egy feladat kapcsán, hanem nyugalomban ugyanúgy fluktuál az aktivitás, mint a kortexben, és hálózatokban rendeződik. Tehát funkcionális hálózatok alakulnak a fegyállományban is, ráadásul jó, hogy ezek függetlenek a kortikális hálózatok. És akkor utána jön egy következő is, most már kezdünk eljutni. Mert hogy az axonokban is van mitokondrium, azok is használhatók. Tehát, hogy nem ugyanott van, mint ahol a Kirby hálózatok. A default mode networknek, ennek a Kirby hálózatnak, ami a legprominentebb hálózat, hogyha megnézzük, hogy onnan, hogy mennek a rostok a fehér állományról, sokkal nehezebb megmérni, mint a cortex. akkor marhára nem vannak egy fehér állományi hálózat, mint ahol elválnak a kortikális aktivációk. Akkor lehet, hogy nem az axonoknak felelnek fiatalokban ugyanúgy fluktuál az aktivitása, mint a cortexben, és hálózatokban rendeződik. Tehát a funkciós hálózatok alatt. De az is mit kutatni akkor meg ne felejtsd el, hogy a funkciós hálózatok az nem azt jelenti, hogy a default mode networkben azok a kérdők részek, jön egy következő irány, most már kezdjünk eljutni a funkciós hálózatok mögött nagyon ritkán van. Mert például lehet, hogy valahogy nem ugyanavigálja a kortikálisok. Tehát a default mode és akkor egy közbülső ponton keresztül lesz a kapcsolat, és ennek strukturális kapcsolatot. Ha megnézzük, hogy honnan, hogy mennek a rostok, a fehér állományi rostok, tehát egy traktográfiával lehet megnézni, akkor marhára nem ott vannak egyik fehér állományi hálózatok, szerintem a 3 kutatószámot van a a default mode network az megkeres a default mode network, az a PubMed-en, akkor kapsz egy ilyen görbész, hogy évente mennyivel. De az is valamit kutatni. Meg nem felejtsd el, hogy a funkciós hálózatok az nem azt jelenti, hogy a default mode networkben azok a Kirby részek egymással vannak összekötve. És a következő lépés, amikor most már napjainkig jutunk el, hogy már nem az érdekel minket, hogy hol van hálózat, hanem ez egy videó kortikálisok. Nem tudsz rákat? És akkor egy közbülső pontok keresztül lesz a kapcsolat. Tehát, hogyha megnézem, hogy a default mode network hogyan működik, az nem stabil, az nem mindig ugyanannyira aktív, hanem az egy kicsit jobb, kicsit kevésbé aktív. Tehát ezeknek a hálózatoknak van egy dinamizmusa. És olyannyira van dinamizmusa, hogy ha elkezdjük megnézni, hogy mikor aktív, meg mikor nem, melyik hálózat, melyik terület, akkor ki tudunk belőle ilyen agyaállapotokat, vagy brain state-eket számolni, amikor Ferék Garinak a munkája, aki azt csinálja, hogy meg tudja mondani azt, hogy vannak olyan időszakok, amikor főleg bizonyos területeken, vagy bizonyos hálózatokon belül, csak a következő lépés, amikor megugrik. És napjainkig jutunk el, hogy már nem az érdekel minket, hogy hol van hálózat, hanem ez egy videó lenne. Ezek mondjuk elségeknek a tinitumával különbözőféleképpen korrelálnak. Tehát, hogyha megnézem, hogy a default network hogyan működik, az nem stabil, az nem minden ugyanannyira, hanem az egy kicsit jobban, kicsit kevésbé jobb. 10 percünk van hátra, és szeretnénk, hogyha a közönségből is olyannyira
dinamizmusa, hogyha elkezdtük megnézni, hogy mikor aktív, meg mikor nem, melyik hálózat. Régen egy olyan lezárt. Utolsó két mondatot mondok, meg két szépet mondok, szép ábrákat számolni. Ez szintén berétani a munkája. Funkciós kapcsolatokat meg lehet nézni, hogy hogyan változnak az inzula. Az inzulának kapcsolata az agy összes többi részéhez, az elején, meg a hátulján egy kicsit más. És az, hogy ez a grániens, ez hogy megy előre vagy hátra, mennyire meredeken változik, az például az inzula az a fájdalomérzethez, a fájdalom betegségeknek a klinikumában. Ezt is mutatom, ezt a Kisár Tamás meg a Kincses Bálint csinálta. Büszkék vagyunk rá, hogy Nature Communication-ben. Ami arról szól, hogy az agyi hálózatok, nyugalmi agyi hálózatoknak az aktivitását És elkezdik. szeretnénk, hogyha a közönségből is, hogyha Nem mondom, felmerül hogy kérdés, akkor azt pontosan minden szögletét van értem, esetleg de valahogy elkezdjük analizálni, meg fogjuk mondani, hogy Az utolsó két mondatot mondok, vagy két szépet mondok. egészen predikciókat tudunk belőle csinálni, hogy a nyugalmi a Funkciós kapcsolatokat meg nem fájdalom hogyan változnak félre, ez az inzula. utolsó 3 mondat. Az inzulának a kapcsolata az agy összes többi részéhez, az elején, meg a hátulján egy kicsit más. És az, hogy ez a grániens, ez hogy megy előre vagy hátra, mennyire meredeken változik, az például az inzula az a fájdalomérzethez kapcsolódik, a fájdalom Bizonyos küszöbét. hálózatokról kell beszélni, És akkor ezt is mutatom, ezt a Spisár Tamás meg a Kincses Bálint parancsolj. csinálta. Büszkék vagyunk rá, ez egy Te vagy az egyetlen, aki jelentkezett. ami arról szól, hogy az agyi hálózatok, nyugalmi agyi hálózatok az aktivitását elkezdjük bonyolultszik, nem mondom, hogy pontosan minden szögletét értem, de valahogy elkezdjük analizálni, meg fogjuk tudni mondani, hogy az embereknek mennyi lesz a fájdalom küszöbe. Egészen predikciókat tudunk belőle csinálni, hogy a nyugalmi aktivitást nézzük meg, és nem fájdalom kapcsolt aktivitást nézzük. Utolsó 3 mondatom volt. Jó lesz? Köszönjük. És akkor a nézők közül van-e esetleg valakinek kérdése? Emeljétek fel a kezeteket, feltesszük a kérdést, és akkor... Kérdezzetek rá, ha kérdeztek, akkor még dubálni fogok. Mihez hálózatokról kell beszélni, akkor nem lehet levezetni. Mondd. Parancsolj! Szerintem ő azt mondja, Tomi, hogy ugye kevés az annotált tanítóadat, és generálnak, ja, van ilyen. Szerintem ő azt mondja, Tomi, hogy ugye kevés az annotált tanítóadat, és generálnak, van ilyen. Hát még dolog, körülbelül 100. Ahhoz például összesen magyarul tanító 200 versenyben 100 Németországban, azok körülbelül nem egy bővületes tanító, ez nem biztos, hogy tanítványzárban de ott is azt csináltak katona, mindenféle technológia, de a nem létező adatot nem például ilyen csináltak. Ez költségkérdés is egyébként, tehát azok a nagy amerikai egyetemek, akik időbe kapcsoltak, hogy az adatarany, azoknak óriási annotált adatbázisai vannak, az 5 és 50, akár $100 közt van egy felvétel, amit eladnak ezeknek a cégeknek, mint a Brainwix például tanító adatnak. Tehát ez olyan mértékű vagyon lett egyébként az annotált adat, ez hiába van egy MRI, az azt kell, hogy azt egy radiológus előtte úgy leírta, hogy az valószínűleg nem tévedett. Legalább, ha nincs is benne mondjuk körbe rajzolva, hogy mi volt a lézió, mára le lett jó, ez óriási összegekbe kerül, és ezért is generálnak tanítóadatot. Csak hát akkor egy kicsit ilyen, nem tudom, hogy mondjátok ezt patekos nyelven, de hogy egy ilyen túltanítás, vagy önmaga farkában harapó kígyó lesz könnyen, hogyha ezt elvétik ezt az arányt.
mindenféle technológia, de nem létező adatot nem tudunk. Ez költségkérdés is egyébként, azok a nagy amerikai egyetemek időben kapcsoltak, hogy az adatalany, azoknak óriási adott adatbázisai vannak, az 5 és 50, akár $100 között egy felvétel, az cégek, az de az Európában nem olyan mértékű vagyon lesz egyébként az annotátor, az hiába van egy emelít, az azt jelenti, azt egy Galileo Sementer úgy leírt, hogy az valószínűleg nem tévedett. Legalább, hogy nincs is benne mondjuk körbe rajzolva, hogy mi volt a rézió. Három lelet jó, óriási összegek. És ezért is generálnak ezt az emítőt. Hát akkor egy kicsit ilyen, lehet, hogy ezt voltak most nyelven, de hogy egy ilyen túltanítás. De annak csak egy darabig, ez csak egy darabig működik, és mondjuk bele, hogy például az emlődiagnosztika, ahol már használjuk, hogy azt úgy adják el a cégek, eladják az Egyesült Államoknak, meg Európában ilyet már tudunk csinálni, Európában nem személyiséggel ragazolnak, mert az Egyesült más moduláció, teljesen más, Európában nem adjuk el. Az orvos munkája eladjuk, az rendben van. Európában nem próbáltak ügyesíteni. De hogy az is fontos, hogy ilyen populáció lesz, és például a szterosis multiplexben még Európán belül is ilyen szempontból egy olyan betegség, ahol és ezeknek a mesterséges gyakorisága ez az egyik problémájuk. Én 200 per 100 000, Magyarországon olyan 100 per 100 000, de annak csak egy darabig, Olaszországban akkor a déli részeken például az emlődiagnosztika, hová jól látszik, hogy az, hogy hol vagy a cégek, azok a betegségek kicsit másképp fog kinézni. Az Egyesült Államoknak még így is ezt is figyelembe kell venni, amikor adatokat próbálunk szerezni egy AI tanításra. Mert ez egy teljesen más populáció, teljesen másképp néz ki ott a nőknek a mellelegos. Próbáltam ügyesen kitenni, de hogy az is fontos, hogy milyen populációt veszel, és például a szterosis multiplexben még Európán belül sem ugyanaz. Ez egy olyan betegség, ahol fent Norvégiában, ahogy a hálózatoknál, egyáltalán a 200 per 100 000, Magyarország olyan 100 per 100 000, és ha megyünk el Olaszországba, akkor a déli részeken 50 per 100 000. Tehát, hogy ebből jól látszik, hogy az, hogy hol vagyok a térképen, az a betegség egy kicsit másképp kezeli. Ez olyan, hogy mit mondunk, hogy gondoljon, hogy ezt is figyelembe kell venni. Ebben is szoktak úgy csinálni, hogy egy AI kipárnázzák a fejét, egy tekercsőben egyébként, és akkor kipárnázzák ilyen szivacsokkal, beszorítják. Volt egy nem vezetett, hogy az illetőt egy akkor TDK hallgatunk, hogy kipárnázzunk. Az élet első alkalmunk az embernek. Ilyen félőság. Nem nagyon szeret szólni, ha valami baj van. Ez gyenge másfél órás mérés volt. Olyan jó az, hogy hát még nem is a hálózatoknál, mert egyáltalán fáj, akkor nem fáj, még másfél óra múlva már fáj. Hogy fogókönyvekkel igen. Mondtam neki, hogy ugye megmondom, hogy ez kár volt, mert innen ez biztos, hogy jobban mozogtál, mert fáj, és ráadásul egy fájos képzelni, mert ez olyan, hogy mit mondjuk. A másfél órát, tehát hogy jó mindegy, ezt megtanult egy örök életre. Vannak azok, akik azt csinálják, van egy igazi bypass, ugye eljutott a Nikorig is. Az ember hanyag fekszik az emberbe, és körülveszett egy helyet, és akkor abból lomb le egy ilyen izé, amire rá kell harapni, és akkor abból próbálják, hogy ne mozogjon az alapján. Illetve együtt mozogjon a tekercsen akkor, nem? Igen, ez a tekercsből mennek. Mindenkinek van, hazamegy, ott az ágyban próbálja, és 5 percig nyugodt szája, úgyhogy nem nyelv. Nem fog fulladni. Tehát ez nem működik. Ezt azért csinálják, mert a patkányok mondtam, hogy a patkány az első. Igen. Mondtam neki, hogy ugye megvan, hogy ez kár volt, mert innestől kezdve biztos, hogy az altató, mert fáj, és ráadásul egy fájdalom kutatás, hogy miért picit konzoltuk. Mondjuk a másfél órát, jó mindegy, ezt megtanult egy örök életre. Vannak azok, akik azt csinálják, hogy van egy úgynevezett bypass.
ugye eljutunk, és kiveszünk onnan a jelet. Az ember És ezt a jelet kiregresztáljuk az egész adatot, hogy nehogy véletlenül, amikor pulzáció, bele kell valami, és akkor avval próbálják, hogy ne most ugyanez az úgy Szerepel a teker. a virágnáramlás, igen, ez a tekerbe menik. Mindenkinek hazamegy, próbáljuk az ágyba, próbáljuk 5 percig, nyitott szájjal, úgy, hogy nem nyer. De vannak olyan betegségek, ahol ezeket az izgalmak. Például azért csinálják, mert a patkányokat ahol a patkány az első balra egy ilyen arra megfelelő nyomás, vagy beakasztani, és akkor az alta ritmus a normál, de hogy egy picit sem nyomásváltozás. Ott például és akkor a likvor az egy ugyanilyen az efemerítő likvorba így szokták csinálni, és fogunk a likvorból egy izgalmárkutatási területet elkezdtük éveken, és ezt a jelet kiregresszáljuk az egész a kaolin, hogy nehogy véletlen a likvor prózáció belekerüljön a valamiországba, mert valami igaz, ettől csinálják. És ugyanez azt gondoljuk, hogy a vérátáramlás a szívrendszer a légzéshez próbáljuk ezeket az már régen elfelejtettem a projektet, hogy ezzel akartunk foglalkozni. De vannak olyan betegségek, ahol ezek például egy képesről róla, amikor kellett volna pár gramnyi vagy milligramnyi kaolin, kapott egy 5 kilós kaolin dobot, és akkor kezdhettük a kutatást, hogy már le. Körülbelül is megragadt a tudásom. Ott például a kamrák környéki fehér állományban Van még kérdés? azt mondják, hogy egy likvor beívódás van, és annak is van egy dinamizmusa. Akkor Izgalmas kutatási terület, egyszer elkezdtük, éveken keresztül hajtottuk. sűrű napokban. Nektek nagyon szépen köszönjük az érdeklődést. Szerintem januárban folytatjuk. Elszívódást, és megrendeltük, az egyetemünk jól működik, gyorsan lehet kaolint szerezni. Nem egy drága dologról van szó, de a rendelésnek ezzel már rég elfelejtettük a projektet, hogy mi ebben akartunk foglalkozni, akkor megjött a kaolin, és a Szaboni képet tanárnőnek, azok is van egy kép róla, amikor nekünk kellett volna pár gramnyi vagy milligramnyi kaolin, kapott egy 5 kilós kaolin doboz is, akkor kezdhettük a kutatást, sose indult el. Úgyhogy körülbelül megragadt a tudásom erről a kérdésről. Van még kérdés? Bátran. Akkor Tamás, nagyon szépen köszönjük, hogy ránk szálltad az idődet. Köszönöm, hogy Sűrű napokban. Nektek nagyon szépen köszönjük az érdeklődést. Szerintem januárban folytatjuk. Még annyit akartunk mondani, hogy nekünk van egy ilyen kis hírlevelünk, amiben szoktunk e-mailezni, hogyha jön egy következő alkalom. Azzal, hogy regisztráltatok erre az alkalomra, automatikusan eladtátok a lelketeket. Ha le akartok iratkozni, akkor írjatok erre az e-mailre, és nem kaptok. Data protection. Nekem, ha lehet, akkor annyi mondanunk, hogyha valakit érdekel ez a tudomány, amiről itt dumálgatunk, akkor keressen. Hol találnak meg, azt mondom? Újklinka, a Szemmelweis utca 6, ez az Újklinka, az a tégla része, a régi Újklinka. A régi Újklinka, nem a vadi Újklinka. Igen, nem tudom minek. Ja igen, van neve, csak minden a kettőnek együtt van neve, úgyhogy nem segített. Ott az alaksorban van a radiológiai klinika, ott megtalálnak vagy engem, vagy ugyanazon a folyosón vannak a kutató emberek is, és akkor ők tudnak segíteni. Mindenféle izgalmas kutatásokat csinálunk, keressenek, és akkor hát, hogyha van olyan téma, amit közösen meg akarunk valósítani, nagyon szívesen, ha radiológusok akarnak lenni, és akkor tanuljatok programozni. De így veszem fel őket. Tud programozni? Korábban az volt, hogy tud-e sütni, erről már leszoktam, úgyhogy most már programozást kérdezem. Köszönjük szépen!